Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Hogyan tanul a fejünk fizikát a leghatékonyabban? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! Ma a fizikus gondolkodás titkairól mesélek. Maradj velem, és a végén beszélgessünk róla a hozzászólásokban. A fizika nem képleterdő. A fizika néhány erős ötlet, jó kérdések, türelmes próbálkozás és sok apró győzelem. A bűvész cilinderben nincs nyúl, csak logika, megfigyelés és egy csipet játékosság. Kezdjünk a legfontosabbal. Először mindig kérdezz. Mi történik, ha? Mi változik, és mi marad változatlan? Mikor működik egy egyszerűsítés, és mikor csap be? Ezek a kérdések indítják be az agyunk fizikus üzemmódját. Második lépés, becsülj nagyságrendileg. Nem kell tűpontosság. Elég, ha eltalálod, hogy kicsi-e vagy nagy a hatás. Ha egy lift elindul felfelé, miért nehezedik rád a táska? Azért, mert gyorsul. Nem kell számolnunk. Elég megfigyelni, az érzett súly nő. Ha megáll, visszaáll az alapérzet. Látható, hallható, érezhető tényekből indulunk. Harmadik lépés, egyszerűsíts. Hagyd kint a zajt. Nézd a lényeget. Bicikli kanyarban. Képzeld el, mintha az út száraz és sima lenne. A levegő ellenállását most felejtsd el. Marad az egyensúly játéka. Dőlsz befelé, így tartod meg magad. Ha ezt érted, később visszahozhatod a zavaró részleteket. Negyedik lépés, készíts kicsi modellt. Papíron, vonallal, pálcika figurákkal. Ne szégyeld. A rajz nem dísz. Pérkép, a gondolat útvonalához kell. Nevezd el a szereplőket. Mi toll, mi fékez. Ha neve van, már tudsz rá hivatkozni. Könnyebb lesz visszakeresni a fejben. Ötödik lépés, ellenőrizd magad. Nem képlettel, hanem józan észpróbával. Ha valami kétszer nagyobb, akkor kétszeres hatás várható. Életszerű ez. A konyhai mérlegen a rugó lejjebb nyomódik, ha több a liszt. Ha felére veszed a lisztet, feljebb jön a tálca. Arányos a válasz. Ilyen apró próbákból épül a biztos érzék. A hibától ne félj, a hiba tanár. A jegyzet szélén jelölt be, itt csúsztam el. Miért? Elfelejtettem valamit? Túl sok mindent dobtam ki az egyszerű sípésnél? Vagy épp túl bonyolítottan? A következő körben javítasz. Így edződik az intuíció. Most jöjjön a gyakorlás módszere. Készíts minikártyákat. Egy kártya, egy ötlet. Például, mi tartja egyensúlyban a biciklist kanyarban? Hátoldal, bedőlés és fordulás összjátéka. Napi 10 perc kártya. Igen, elég ennyi. A fókusz a ritmuson van. A gyakori, rövid edzés többet ér, mint a ritka, hosszú roham. Keverd a feladatokat. Egy könnyű, egy közepes, egy ravasz. A könnyű sikerélményt ad. A közepes megtart a zónában. A ravasz felráz. Mint a zongorázás. Skálák, dallamok, röpke improvizáció. A kéz és az agy összeszokik. Tanítsd vissza. Mondd el valakinek, a nagyinak, a szomszédnak vagy a jövőbeli énednek egy hangjegyzetben. Ha el tudod mondani egyszerűen, akkor érted? Ha belezavarodsz, akkor a gondolat még rendezetlen. Nem baj, ez jelzés, hol kell tisztázni. Használd az időben elosztott ismétlést. Ma gyakorlod, holnap előveszed, egy hét múlva megint. A tudás így épít hidat a rövidtávú emlékből a tartósba, mint amikor sárból vájogot készítesz. Nem elég megformázni. Ki is kell száradnia. Időt kell adni neki. Építs szerszámos ládát a fejedben. Egyszerű eszközöket. Becslés, egyszerűsítés, ellenőrző kérdések. Kicsi rajzok, visszatanítás. Ezek a szerszámok univerzálisak. Ugyanúgy működnek a liftben, a konyhában, a biciklin. És működnek a csillagok között is. A lényeg először a gondolatrendje. A számolás csak ezután jön. Nézzünk hétköznapi mini példákat. Forró tea a bökrében. Fújsz rá.
Miért hűl gyorsabban? Mert a fújás elviszi a meleg levegőt a felszínről. Gyorsabb a melegcsere. Ennyi elég, még nem kell részletezni. Már is közelebb került a jelenség. Másik példa. Állsz a buszon. A busz elindul. Egy pillanatra hátra billensz. Miért? Mert a tested szeretné tartani az addigi állapotát. A lábadat a padló viszi előre. A törzsed lemaradna. Ezért érzed a húzást. Fogod a kapaszkodót. Az agyad közben tanul. Amikor gyorsulás van, a test érzetet küld. Ezt hívjuk belső jelzésnek. Nem kell ide számolás. Elég a felismerés. Harmadik példa a rugós mérleg. Felakasztasz rá egy almát. A rugó megnyúlik. Több alma, nagyobb nyúlás. Egy ponton túl torzul a szabály, mert a rugó sem tökéletes. Ebből 2 dolgot tanulsz. 1. Van egyszerű arányosság. 2. Minden modellnek van határa. Ilyen tiszta leckékből lesz stabil a tudás. Negyedik példa, zseblámpa az éjszakában. Közelebb viszed a falhoz. A fényfolt kisebb és fényesebb lesz. Távolabb viszed. Nagyobb és halványabb. Ebből érzed, ami szétterül, annak csökken az erőssége. Később ez az érzék rengeteget segít. Például amikor megérted, miért gyengül a hatás a távolsággal. Hogyan tarts fenn a kíváncsiságot? Jutalmazd a kérdést, nem csak a választ. Írd fel egy papírra, ma mit kérdeztem jól. 1. Csak 1. Lehet ez is, miért nem esik szét a forgópörgettyű az asztalon. A válasz majd jön. Ma elég a jó kérdés. A fizika udvarias tudomány. Előbb kopogtatunk. Aztán lépünk be. És még valami fontos. Választ ketté a megértem és a tudom számolni szintet. Először értsd meg. Ha már a történet világos, csak utána térj vissza a részletes számolásra. Ezzel energiát spórolsz. A fejed nem ég ki. A motiváció megmarad. Használj ritmust a tanulásban. Minden nap ugyanabban az idősávban. Röviden. 10 perc fókusz. Közte levegővétel. A ritmus a barátod. A ritmus a memóriád edzője. A ritmus védi a lelkesedést. A végére egy kis bátorítás. Lehet, hogy ma még kusza. Holnap már rendezettebb lesz. A harmadik napon megérzed az első aha pillanatot. Hihetetlen, igaz? A fizika nem varázs. A fizika mesterség. És mint minden mesterség, apró, jól ismételt mozdulatokból áll, ha ezekkel a mozdulatokkal dolgozol, a fejed lassan szerszámgéppé válik. Nem azért, hogy hideg legyen, hanem azért, hogy biztonságot adjon. Tudni fogod, hol kezd neki. Melyik fogantyút húzd meg először? Mikor állj meg, és nézz vissza? És mikor mondd ki, most már értem? Mennyi matek kell ehhez a kalandhoz? Kevesebb, mint hinnéd, de pontosabb, mint gondolnád, néhány alapötlet, józan ész és pár jól begyakorolt mozdulat. A fizikában a matek szerszám. Nem palota, hanem kalapács és mérőszalag. 3 alapdarab elég messzire visz, meredekség, terület és nyíl. A meredekség megmondja, milyen gyorsan változik valami. A terület megmondja, mennyi gyűlt össze valamiből. A nyíl megmondja, merre és mekkora a hatás. Ennyi a gerinc. A díszítés később jöhet, ha kell. Kezdjük a meredekséggel. Képzeld el, hogy biciklizel egy dombon. Egy pontban érzed, most nagyon húz felfelé. Ez a mennyire meredek most kérdése. A meredekség az azonnali változás mértéke. Ha az utat hossza nő az idővel, a meredekség a pillanatnyi sebesség. Nem kell számolni hozzá. Elég elképzelni, ha a görbe a papíron éppen nagyon emelkedik, akkor gyors vagy. Ha vízszintes, akkor épp nem nő semmi. Ha lejt, akkor csökken az a bizonyos mennyiség. A terület az összegyűjtött mennyiség képe. Képzeld el a vízórát.
Cseppenként jön a víz, a számláló gyűjti. A görbe alatti terület azt mondja meg, összesen mennyi folyt át. Ha a csapfélgőzzel megy, lassabban nő a terület. Ha padlógázon, gyorsabban. A terület nem pillanatkép. A terület történet. A múlt lenyomata egy számban. Meredekség és terület egymás tükrei. A meredekség megmondja, hogyan változik a történet egy pillanatban. A terület megmondja, mit hagyott maga után a sok pillanat együtt. A kettő együtt olyan, mint a zongorán a jobb kéz és a bal kéz. Az egyik dallamot visz. A másik aláfesti. Együtt lesz zene. A nyíl az irányított mennyiség képe. A szél fújhat észak felé, de gyengén. Fújhat kelet felé, de erősen. A nyíl mindkettőt elmondja egyszerre, merre és mekkora. Ha bevásárlókocsit tolsz, érzed. Nem mindegy, hogy egyszerre előre és kicsit oldalra tolod, vagy csak előre. A világ térbeli. Sok hatásnak iránya is van. A nyíl erre az anyanyelv. A nyíl szétszedhető két egyszerű útra. Gondolja városra rácsként. Van kelet-nyugat irány. Van észak-dél irány. Ha a célpontod észak-keletre esik, mehetsz előbb keletnek, aztán északnak. A kettő összeadva ugyanoda visz. Ezt hívjuk felbontásnak. A felbontás nem trükk. Térkép. Így lesz a bonyolult mozdulatból két egyszerű lépés. Most nézzük a 3x hétköznapi minitesztjeit. Meredekség, ráállsz a futópadra. A kijelzőn felfelé döntöd a pályát. Érzed, hogy nehezebb. Ez a meredekség hatása. Ha vízszintesre állítod, könnyebb. A tested érzi a pillanatnyi változás különbségét. Terület, megtöltöd a fürdőkádat. A csap félfordulaton csordogál. Lassan telik. Teljes fordulaton zuhog. Gyorsan telik. A mennyi gyűlt összeképét érzed a szemed előtt. Nyíl, kifeszítesz egy gumiszalagot oldalra és előre. Más hatás, mintha csak előre húzod. A kezedben ott a bizonyíték, irány és nagyság együtt számít. Mi a fizikus matek sajátossága? Nem a díszített bizonyítás a cél. A cél a tiszta gondolat és a jó modell. A bizonyítás fontos, persze. De a hétköznapi megértéshez először elég, ha a szerszám a kezedben biztosan áll. A kérdés nem az, hogy minden részletet le tudsz-e vezetni papíron. A kérdés az, hogy biztos kézzel rá tudsz-e mutatni a lényegre. A meredekségre, a területre vagy a nyílra. Hogyan gyakorlod ezt? Zsebkártyákkal. Egy kártya, egy gondolat. Előlap, mi a meredekség hétköznapi képe? Hátlap, mennyire emelkedik a görbe éppen most? Előlap, mit jelent a görbe alatti terület? Hátlap, összegyűlt mennyiség, mint a vízóra. Előlap, miért hasznos a nyíl? Hátlap, irány és nagyság együtt, mint a szél. Napi néhány perc. Kevés, de rendszeres. A szerszám így válik reflexé. Kezedben tarthatod a hibát is. Ha valami nem stimmel, kérdezd meg, rossz helyen kerestem a meredekséget. Olyan helyen kutattam változást, ahol inkább gyűjtés történik. Vagy épp az irányt hagytam figyelmen kívül, és csak a nagyságot néztem. A hiba nem szégyen. A hiba iránytű. Megmutatja, melyik szerszámot kell elővenni. Adjunk gyors, konyhakés példákat. Sajtreszelés, lassan reszelsz, kevés sajt gyűlik. Gyorsan reszelsz, több gyűlik. A meredekség nő, a gyűjtött mennyiség is gyorsabban halad. Zseblámpa a falra, ha a fényt kétszer messzire viszed, nagy területre oszlik. A nyíl ugyanaz marad a lámpában, de a hatás szétterül. Kézben tartott ventilátor előre tartva tolja a levegőt. Oldalra fordítva máshova tolja. A nyíl elfordításával a hatás helye is változik. A 3 szerszám közös játékát jól mutatja a buszozás. A busz elindul. A testet hátra billen, ez a változás érzete, azaz meredekség a mozgás történetében.
A buszmenetek közben a megtett útnő, ez a gyűjtésképe, a terület a sebesség története alatt. Ha a busz kanyarodik, a hatásnak iránya van, ez a nyíl szerepe. Ugyanaz a jelenség 3 nézőpont. Ha ezt így látod, a fejben kattam valami a helyére. Mit érdemes még belerakni a szerszámos ládába? Egyszerűsítő kérdéseket. Ha kis változást mézek, számít-e a sok apró részlet? Gyakran nem. Ilyenkor a meredekség önmagában elég támpont. Ha az egész úton érdekel valami összhatás, a gyűjtésképe segít. Ha több irány is számít, bontsd fel. 2 rövid útból áll majd össze a hosszú. Ezek a kérdések nem varázsigék. Ezek vezérfonalak. És egy kis, nyugtató tudnivaló. Nem kell szép rajz. Nem kell díszes jelölés. Egy vázlat elég. Egy vízszintes vonal, amelyre felrajzolod, ami nő vagy csökken. Egy árnyékolt sáv, ami mutatja a gyűjtött mennyiséget. Egy pár nyíl, amelyek jelzik az irányokat. A vázlat a gondolat üléspróbája. Ha a vázlat tiszta, a gondolat is tisztább. Végül egy kísérlet a mindennapban. Fogj meg egy kulcscsomót zsinóron. Forgasd meg körbe. Érzed az oldalirányú húzást a kezedben. Ha gyorsabban pörgeted, nagyobb a húzás. Ez a pillanatnyi változás hatása. Ha tovább pörgeted, sok kör gyűlik. Ez a terület érzett rokona a történetben, mennyi mozgás gyűlt össze idő alatt. Ha ferdén tartod a zsinórt, a húzás iránya megváltozik. Ez a nyíl beszéde. Ugyanaz a tárgy, 3 szerszám, 3 tiszta üzenet. Összefoglalás röviden. Ha valami a jelenben változik, gondolj a meredekségre. Ha az összes hatás érdekel egy időszakasz alatt, gondolj a területre. Ha számít az irány, gondolj a nyílra. Ezzel a 3-mal a legtöbb hétköznapi jelenség már barátságos arcot ölt. Innen már öröm a tanulás. A fej nem túlterhelt, a szerszám kézre áll, és jöhet a következő felfedezés, amikor te szeretnéd, a saját tempódban. Miért beszél a fizika vektorokban? Mert a világ nem csak azt mondja meg, mekkora valami, hanem azt is, merre tart, és ezt a kettőt együtt a nyíl képezi le a legtisztábban. Képzeld el a szelet. Nem elég tudni, hogy erős. Fontos, hogy északi, keleti vagy ferdén fúj. A szél ereje a nagyság. Az iránya a merre. A kettő együtt a vektor. A fizika tele van ilyen helyzetekkel. Erő, sebesség, gyorsulás, mágneses hatás. Mind irányhoz kötött mennyiségek. Ha a világ térbeli is változékony, akkor a nyíl a természetes anyanyelve. Mi a különbség a puszta számmal leírt mennyiség és a vektor között? A láz hőmérséklete tipikusan szám. Nincs iránya. A húzat viszont nem csak hűvös. Beleng a függöny. A húzatnak iránya is van. A szám magában kevés. Kell a nyíl is. Így kezdődik a vektoros gondolkodás. Hogyan adunk össze vektorokat a hétköznapban? Sétálsz egy parkban. Előbb mész kelet felé pár lépést. Aztán észak felé ugyanannyit. Nem a kiinduló pontra jutsz vissza. A végeredmény ferdén észak-keletre lesz. Ez az összegzés lényege. Nem táblán, hanem a cipőd talpán is működik. A város utcahálózata szemlélteti, 2 derékszögű mozdulat összeadódik egy ferde elmozdulássá. A fejedben már kirajzolódott a párhuzalogram. Rajz nélkül is megy, mert a tested érzi az utat. Miért szeretjük a vektort szétszedni egyszerű irányokra? Mert így a bonyolult mozdulat 2 könnyű lépésre esik szét. Gondolj a bevásárlókocsira. Ha ferdén tolod, akkor van előrevívő része és oldalra lökő része. Az előrevívő rész gyorsítja a kocsit. Az oldalra lökő rész a kereket nyomja, súrlódik, zörög. Ugyanaz az erő, de 2 szereppel. Ezt hívjuk felbontásnak. A városrács logikája segít, kelet-nyugat, észak-dél. 2 csatorna, együttes hatás.
Mikor számít az irány ennyire? Ajtót nyitva kiválóan látszik. Ha a kilincs felé oldalirányban tolod, könnyen nyílik. Ha felfelé nyomod ugyanazzal az erővel, alig történik valami. Miért? Mert a tolásnak csak az a része dolgozik, amely a mozdulat irányába esik. A többi csak terheli a zsanért. A vektor itt is mesél, a hasznos rész az, amelyik egybeesik a mozdulat útjával. A vektor nem csak a mozdulatban fontos. Az erők világában is. Fogsz egy nagy csavarhúzót és ráteszed az anyacsavarra. Két dolog számít. Mekkora erővel nyomod? Hol és merre fogod meg a nyelét? Ha középen, közel a tengelyhez erőlködsz, kevés történik. Ha távol a tengelytől, merőlegesen húzod, könnyebben fordul. A hétköznap azt mondja, kar és szög számít. A vektor nyelvén ez annyit tesz, az erő iránya és támadási pontja együtt adja a forgatóhatást. Nem kell jelölés hozzá. Az ajtókilincs magyaráz. Mit jelent a vektor időbeli változása? Nézzük az autó helyzetét a térben. Képzeld el, hogy a kocsithoz egy nyíl mutat a kiindulási pontról. Ahogy haladsz, a nyíl hossza és iránya is változik. Ennek a változásnak a tempója a sebesség. Ha a sebesség nyíla is változik, mert kanyarodsz vagy gázt adsz, annak a tempója a gyorsulás. A történet egyszerű. Előbb a helyzet nyíl változik az időben. Aztán a változás változása is mesél. Így lesz a mozgásból világos, láncolatos kép. Miért hasznos az, hogy a vektort bármilyen tájolásban ugyanazzal az értelemmel használjuk? Mert a természet nem igazít a mi papírunkhoz. Egy domboldal lejt. Akárhogy forgatod a térképet, a lejtés ugyanarra mutat a hegyen. Ha jól gondolkodsz vektorosan, a következtetésed független a rajzottól. Ez adja a szabadságot, nem a koordinátarács, hanem a jelenség iránya a főszereplő. Hogyan érzed rá a vektorok összjátékára a mindennapban? Vegyél a kezedbe egy hosszú seprűnyelet. Tartsd vízszintesen. Egy barátod húzza előre a végét. Te oldalra lököd középen. A bát nem csak előre mozdul, hanem csavarodik is. Két külön irányú hatás együtt alakítja a mozdulatot. A testedben ott a lecke, a vektorok nem függetlenek. Összeadódhatnak. Ki is oldhatják egymást részben. Az eredmény a mennyiségek és irányok közös gyermeke. Hogyan lesz a vektorból térkép a láthatatlanhoz? Gondolj a széltérképre a tévében. Minden pontnál kis nyíl jelzi, merre fúj és mekkora. Ez már nem egyetlen vektor, hanem nyilak mezője. A világ gyakran így viselkedik. A folyó sodrása pontonként más. A hő terjedése is irányt választ, ahol meredek a hőmérsékletváltozás. A kis nyilak mezője segít abban, hogy lásd, hova szedő a közeg a következő pillanatban. Hogyan ellenőrizd magad vektoros feladatnál? 3 kérdés mindig segít. 1. Biztos, hogy irányhoz kötött mennyiségről van szó. Ha nem, felesleges a nyíl. 2. Jó irányokra bontottam. A városrács jellegű tengelyek sokszor elégségesek. 3. A végeredmény reális. Ha 2 ugyanolyan erő egymással szemben hat, legyen 0 a nettó hatás. Ha teljesen egy irányba állnak, adódjanak össze. Ezek az észpróbák fogják meg a tévedést. Próbáljuk ki konyhai kísérletben. Tegyél egy vágódeszkára egy radírt. Helyezd az ujjad a radír tetejére, és próbáld meg előre tolni. Közben kicsit oldalra is nyomod. Mi történik? A radír előre csúszna, de az oldalirány miatt kacsázik vagy megakad. Most próbáld csak előre nyomni, oldalra nem. Simábban megy. Ugyanaz az erő, más felbontás. A vektor tanít, az oldalirányú rész ilyenkor csak felesleges terhelés. Egy utcai példa. Biciklivel haladsz, erősen fúj a szél oldalról. Előre tekersz, de a testedet egy kicsit be kell döntened a szél felé. Miért? Mert a szél nyila oldalra lök.
A döntésed nyila ezzel ellentétesen lök, így egyensúlyba kerülsz. A pedálra mért erő előre visz. A ferdedőlés oldalirányú egyensúlyt ad. 2 vektor, 2 szerep, egy stabil mozgás. Egy csendes szobai feladat. Állj fel és nyújtsd ki a karod előre. Kezedbe vegyél egy könnyű könyvet. Ha a kart kicsit lejjebb engeded, a vállad megkönnyebbül. Miért? Mert az izmaid által létrehozott erők és a könyv súlyából jövő nyíl által bezárt szög változik. Amikor a kar vízszintes, nagy a forgatóhatás a vállad körül. Amikor lejjebb engeded, kisebb. Nem változott a könyv tömege. Az irányok játéka változott meg. Ezt is a vektor mondja megérthetően. Hogyan beszéljünk a vektor hosszáról? Úgy, mint egy rugalmas kötél nyúlásáról. Ha kétszer akkora erővel húzod ugyanabba az irányba, kétszer akkora a hatás hossza. Ha ellentétes irányban húzol ugyanakkora erővel, a kettő kioltja egymást. A vektor hossza a hatás erőssége. Az előjele az irányfordulása. Nem kell képlet. Elég a kötélképet őrizni. Zárjuk egy kis gondolatjátékkal. Képzeld el, hogy sötét szobában vagy, és csak egy lézerfénypontot látsz a falon. Ráirányítod a távirányítót, és a pontot mozgatod. A mozdulatodnak van előre-hátra része és oldalra része. A pont útja ezekből áll össze. Ha sikerül a kezed mozdulatát 2 egyszerű irány mentén elképzelni, bármilyen bonyolult alakzatot nyugodtan végig tudsz vezetni. Ez a vektoros gondolkodás ígérete, a bonyolultat 2 egyszerűbbre bontani, majd újra összerakni, most már érthetően. A vektor tehát nem varázsszó. Tiszta beszéd a térhez. Aki megtanulja a nyilak nyelvét, annak a fizika leteszi a kavicsokat az ösvényre. Láthatóvá válik, merre visz a hatás, hol dolgozik a tolás, és mikor hiába való egy erőfeszítés. Ez a tisztaság ad magabiztosságot. És ettől lesz a gondolkodás nem csak helyes, hanem könnyed és élvezetes is. Mit jelent a vonalmenti összegzés a valós életben? Képzeld el, hogy egy változó díjú údíjkapun hajtasz végig, néha olcsó, néha drága a szakasz. A végső költség az, hogy mennyit fizetsz méterenként, összeadva az egész út mentén. Ez a vonalmenti összegzés hétköznapi képe, apró darabokra vágjuk az utat, minden darabhoz hozzátesszük a helyi árat, és mindent összegezünk. Van belőle 2 főfajta. Az első, amikor csak az számít, mennyi gyűlik össze az út mentén. Ilyen a díjas út. Ilyen a turisták lépésszámlálója is, ha minden lépésnél más a pontszám. A második, amikor az irány is számít, mert a hatás csak akkor dolgozik, ha a mozdulat irányába esik. Ilyen, amikor szánkót húzol kötélen, kanyargós ösvényen. Nem mindegy, merre húzod a kötelet a saját lépésedhez képest. A hasznos munka az apró húzások összege az út mentén. Először nézzük az árgyűjtős típust. Képzeld el, hogy fagyizol egy korzón, ahol a járda részei különböző minőségűek. A sima szakaszon könnyű sétálni. A macskakövön nehéz. Ha mérnénk, mennyi fáradtság gyűlik összesen, minden méternél hozzáadnánk egy kis részt. A sima részeknél keveset. A macskakövön többet. Végül kijön egy összesített fáradtság. Ez egy tiszta vonalmenti összegzés. Az eredmény abból lesz, hogy az út minden pontján mennyi került a kosárba. Most az irányt is figyelő változat. Fogj meg egy bevásárlókocsit, és vidd fel egy enyhe lejtőn. Ha egyenesen felfelé tolod, a tolásod teljes ereje dolgozik a magasság nyerésén. Ha ferdén kanyarogsz, a tolásodnak csak egy része segít felfelé. A többi oldalra pazarolódik, és a kerekek nyögnek a súrlódás miatt. Az összes munka itt az apró lépésekben hasznos tolás összege. Minden pillanatban megkérdezzük, a mostani tolás mekkora része esik a haladás irányába. Ezt adjuk össze végig az úton. Miért fontos ez a különbség? Mert megmondja, hogy a választott út számít-e, van olyan helyzet, amikor mindegy, milyen kacskaringóson mész, a végeredmény ugyanaz.
Például, ha egy dobozt felviszel az emeletre, és csúszós, képzeletbeli jégpadlón gördül, ahol nincs súrlódás. Akár körbe-körbe is tekerhetsz a lépcsőházban, a doboz végül ugyanannyi magasságot nyer. A szükséges, magassági munka csak a kezdő és a végpont közti szint különbségtől függ. Ez útvonaltól független helyzet. És van, amikor az út igenis számít. Ha a padló érdes, ha kanyarogsz, ha sokat kell oldalra is tolnod, akkor többet fáradsz. A súrlódás minden méteren elvesz valamit. Itt a vonalmenti összegzés a teljes út hossza és jellege szerint növekszik. Rövidebb, egyenesebb ösvény kevesebbet kér. Hosszabb, kanyargós út többet. Hogyan ellenőrizzük ezt a mindennapban? Kísérlet a konyhában. Tolj végig az asztalon egy nehezebb könyvet. Először egyenesen a cél felé. Aztán ugyanezt kanyargós úton. Érezd, mi fogod, a kanyargós út több erőt kér, mert sokszor oldalra is nyomsz. Az oldalsó erőrészek nem segítenek a cél felé, csak melegítik a tenyőd. A különbség a két úton megtett hasznos tolás összesítéséből fakad. Másik kísérlet, sétálj erős szélben. Ha a szél szemből fúj, a fáradtságod nagy. Ha kissé oldalról fúj, a tested automatikusan bedől, hogy ellensúlyozzon. Ilyenkor az erőd egy része az előrehaladásra megy, egy része az egyensúlyra. Ha végignéznénk a sétádat pillanatról pillanatra, minden lépésnél hozzáadnánk, most ennyi jutott előre, ennyi ment oldalra. Az előre jutó részek összesítése adja meg, mekkora hasznos menet gyűlt össze az út végére. Nézzünk egy baráti hegyi példát. Felmászol a domb tetejére. Választhatsz meredek, rövid ösvényt vagy hosszú, szerpentinező utat. Ha a talaj csúszós és dörzsölő, a hosszú út több fáradtságot jelent, mert több méteren gyűlik a veszteség. Ha viszont gondolatban kikapcsoljuk a súrlódást, a két út egyformán magasságnyerő lesz. A doboz ugyanoda kerül, és a szükséges magassági munka csak a szintkülönbségen múlik. A különbség kulcsa, van-e olyan tényező, ami minden méteren szed egy kis vámot. A vonalmenti összegzés jó döntési eszköz is. Választasz útvonalat autóval. Az egyik rövidebb, de tele van lámpával és rossz aszfalttal. A másik hosszabb, de sima és egyenletes. Az üzemanyagfogyasztás nem csak a kilométerektől függ. Attól is, milyen árat fizetsz minden méteren, mennyi a fékezés, mennyi a gyorsítás, mennyire kell küzdeni a felülettel. Ha fejben végig összegzed az apró részhatásokat, reálisabb képet kapsz, mintha csak a térképre nézel. A szemlélet segít a láthatatlanban is. Képzeld el, hogy kézben tartasz egy rudat, és végighúzod egy enyhén mágneses térben. A hatás csak akkor dolgozik, ha a mozdulatod iránya összebeszél a tér helyi irányával. Ha ellene mozogsz, kivesz a kasszából. Ha vele együtt, betesz. A végső eredmény az apró helyi együttműködések összege az út teljes hosszán. Nem a misztikum beszél, hanem a türelmes összegzés. Hogyan lehet ezt gyorsan alkalmazni fejben? 3 kérdéssel. 1. Amit számolni szeretnék, gyűjtés jellegű-e az út mentén? Ha igen, gondolkodj ár per méter képben. 2. Számít-e az irány? Ha igen, csak a mozgás irányába eső részt vett hasznosnak. 3. Függ-e az eredmény az ösvénytől, vagy elég a kezdő és végpont? Ha költség vagy veszteség gyűlik, többnyire az ösvénytől függ. Ha csak magasságnyereséget veszel, gyakran elég a 2 pont. Adjunk még egy pici, játékos próbát. Fogj meg egy kulcscsomót zsinóron, és húzd végig a padlón egy kacskaringós nyomon. Minden íven érzed, hogy más irányba kell húznod. Ha az utat kiegyenesíted, kisebb lesz a fáradtság. A tested azonnal jelzi, mi a vonalmenti összegzés lényege, ahol az út több és görbébb, ott több kicsi munka adódik össze. A vonalmenti összegzés tehát nem bonyolult varázs. Türelemjáték. Apró helyi hatások szorgalmas könyvelése az egész útra. És pontos irányérzék. Ha ezt a szemüveget felveszed, a kanyargós problémák kisimulnak.
Látni fogod, hogy az eredmény vagy csak a két végponton múlik, vagy azon, mennyi apró vámot szed az út. Ez a különbség megment az eltévedéstől a hegyen, a konyhában és a fejedben is. Hogyan táncol egymással törvény és megérzés? A jó fizika nem zárja ki az ösztönt. Inkább két kézzel vezet, az egyik a szabály, a másik a józan becslés. Ha együtt mozognak, ritmus születik. Ha széthúznak, hibát jeleznek. Mit hívunk hétköznapi, más szóval nem relativisztikus helyzetnek? Amikor a dolgok lassúak a fényhez képest. Autó, bicikli, labda. Ilyenkor a világ elég engedékeny. A hétköznapi szabályok jól működnek. Nincs szükség finom, Einstein-féle korrekciókra. Nem azért, mert azok tévesek. Azért, mert a különbség pici. Mint amikor a cukrot egy csipettel többnek méred, de a süti így is sikerül. Mit csinál a megérzés ebben a világban? Becslést ad. Ránéz egy helyzetre, és azt mondja, itt kicsi a hatás, ott nagy. A megérzés nem mér tanóra. Inkább iránytű. Megmondja, merre érdemes indulni. A törvény pedig a vonalzó. Megméri, pontosítja, ellenőrzi. Egyik sem elég a másik nélkül. Próbáljuk ki egy lifttel. A lift elindul felfelé. Nehezebbnek érzed a táskát. A megérzés azt mondja, nőtt a terhelés, mert gyorsulunk. A törvény azt mondja, ilyenkor a súlyérzet átmenetileg nagyobb. Ha a lift egyenletesen megy, visszaáll az alapérzet. Nem kell számolnunk. Elég észrevenni a mintát. A törvény és a megérzés ugyanarra mutatnak. Jó a ritmus. Mi történik, ha focilabdát rúgsz el? A megérzés azt mondja, minél erősebben rúgod, annál messzebb megy. A törvény azt mondja, a pálya alakját a kezdeti lökés és a levegő ellenállása együtt adja. Hétköznapi sebességnél a levegő fékező hatása más számít. De ha gondolatban kikapcsolod, a pálya ívelt lesz, és szépen visszaesik. A kettő együtt ad képet. Előbb megérted a tiszta ívet. Aztán hozzáadod a levegő munkáját. Ez a fokozatosság nem lustaság. Ez szakmai alázat. Hol vágjuk el a bonyolultat? Ott, ahol a kis hatások nem döntenek nagy kérdést. Képzeld el a bevásárlókocsit síkpadlón. Kicsit dörzsöl a kerék. Kicsit húz oldalra a kormány. De ha a cél az, hogy eljuss 10 lépést előre, a kis oldalirány elhanyagolható. A megérzés azt mondja, menj egyenesen, és tolj stabilan. A törvény ezt megerősíti, a hasznos tolás az előremutató rész. Minden más veszteség. Ha a kocsi mégis nagyon húz oldalra, a megérzés riaszt, itt már nem kicsi a hiba. Itt nem lehet elhagyni. Mikor bukik le a rossz közelítés? Amikor a kicsi nem kicsi többé. Autópályán érzed, hogy a szélzaja nő. Ha nagyon gyorsan mész, a levegő már nem pici akadály. Ha a biciklin túl nagy szögben dőlsz, az egyszerű, enyhe kanyar kép szétesik. A megérzés ilyenkor jelzi, nem ugyanaz a liga. A törvény pedig másik leírást kér. A jó gondolkodó ezt nem személyes kudarcnak veszi. Csak vált hangnemet, másik modell, másik pontosság. Hogyan találkozik a becslés és a törvény egy konyhai kísérletben? Tegyél fel vizet forralni. Takarékon lassan bugyog. Teljes lángon gyorsan forr. A megérzés azt mondja, nagyobb láng, gyorsabb melegedés. A törvény azt mondja, több energia jut időegység alatt az edénybe. Ha ráteszel fedőt, még gyorsabb. A becslés előrejelzi az irányt. A törvény utólag megmagyarázza a tempót. Ketten együtt tanítanak. A józan becslés egyik alapfogása a nagyságrendi gondolkodás. Nem pontos számot keresel. Csak azt, hogy kicsi-e vagy nagy. Egy játékautót lögdösöl az asztalon. A súrlódás nagy ór. Egy teherautót az úton már a motor ereje visz. Egy űrszondánál a levegő már nincs is. Ugyanaz a szó, hogy ellenállás, de a nagysága világrészenként változik.
Ha ezt az észjárást megtanulod, kevesebbet tévedsz nagyot. A másik fogás a határeset. Nézd meg, mi történik, ha valami nagyon kicsi vagy nagyon nagy. Ha a bevásárlókocsi kereke teljesen szabadon gurul, a legkisebb tolás is mozdítja. Ha teljesen be van szorulva, akármennyit tolsz, nem megy. A valóság közte van. A határesetek segítenek látni, hol érdemes állítani a figyelmet. A törvény ezt is szereti. A jó egyenlet a széleken is értelmesen viselkedik. A harmadik fogás a mértékegység ellenőrzés. Nem hagyjuk, hogy almát körtével adjunk össze. Ha végig a fejünkben tartjuk, mit mérünk, ritkábban tévedünk. Példa, mennyi munkát végzel, amikor dombnak feltolod a kocsit. A megérzés azt mondja, nagyobb tömeg, nagyobb fáradtság. Meredekebb domb szintén. Hosszabb út szintén. A törvény ezt összerendezi egy kifejezett szabállyá. A mértékegységek pedig őrködnek, ne keverd a kilométert a kilogrammal. Ezt otthon is gyakorolhatod. Írd fel egy papírra, mit mivel szorozol. Már is tisztább a kép. A negyedik fogás a visszatanítás. Mondd ki hangosan a történetet. Például így a dombratolásnál az számít, mennyire felfelé dolgozik a toláson. Ha kanyarogva megyek, az oldalra eső rész nem segít, csak fáraszt. Ez a mondat már fél megoldás. A törvény ezután könnyebben talál otthonra a fejedben. A becslés és a szabály nem ellenfelek. Sorban állnak. A nem relativisztikus gondolkodás igazi varázsa a skálázás. Kis változásnál a világ gyakran arányosan reagál. Duplázod a tolóerőt, nagyjából duplázódik a hatás. Ez a rugós mérleg tanulsága is, amíg a rugó szép tartományban dolgozik. Ha túlfeszíted, torzul a szabály. A megérzés ezt jelzi, most már gyanús. A törvény is jelzi, a közelítés határa itt van. A jó döntés ilyenkor az, hogy visszaveszed az igényt a pontosságra, vagy új modellt választasz. Vegyünk egy utcai példát. Oldalszélben biciklizel. A dőlésed kismértékben arányos a széllel. Dupla szél, nagyjából dupla dőlés. Egy ponton túl már nem mersz jobban dönteni. A bumi megcsúszhat. Ott vége a kis hatásvilágának. A megérzés óvatos lesz. A törvény pedig jelzi, itt más szalag következik az elméleti kazettán. Hogyan gyakorold ezt a ritmust nap mint nap? Válaszd ki egy jelenséget. Állj a buszon. A busz elindul. Mondd ki, mit érzel. Most nagy a változás. Ez a gyorsulás világa. Amikor egyenletes a menet, megnyugszik a test. Amikor fékez, előre billensz. A becslés írja a naplót. A törvény később érkezik, és megadja a finom magyarázatot. Ha így haladsz, a megfigyelés és a leírás egymást emeli. Adok egy apró, játékos feladatot. Fogj meg egy üres műanyag palackot. Nyomd össze kicsit. Engedd el. Visszogrik. Most nyomd nagyon. Hallod, ahogy nyöszörög, gyűrődik. Két világ. A kicsi eltérés világa és a nagy torzulás világa. A megérzés elkülöníti. A törvény külön szabályt ad mindkettőre. Már is kézzelfogható, hol jó a közelítés kérdése. És még valami fontos. A becslés nem kifogás a pontatlanságra. Fegyelmezett szokás. Rövid, céltudatos kérdések sorozata. Mekkora lehet ez a hatás? Mi lesz, ha kétszerezzük? Mit mond a szélső eset? Mit mutatnak a mértékegységek? Ezek a kérdések olyanok, mint az új gyakorlatok a zongorán. Pár perc naponta, és az ujjaid maguktól találják a billentyűt. Zárjuk egy képpel. Képzeld el, hogy a törvény a térkép. A megérzés a tájoló. Térkép nélkül eltévedsz. Tájoló nélkül körbe-körbe jársz. Együtt azonban biztos kézzel haladsz. A hétköznapi, nem relativisztikus világban ez a kettős vezetés szinte mindig elegendő.
Ha pedig egyszer olyan tájra érsz, ahol a tér görbül, az idő trükközik, és a fénysebessége már mérce lesz, akkor szól a belső rádiót, itt új térképre van szükség. Addig viszont érdemes élvezni, hogy a józan becslés és a tiszta szabály együtt milyen könnyedé teszi a gondolkodást. Mikor elég jó a közelítés, és mikor csak be? Akkor jó, ha a hiba kisebb, mint ami a döntésedet befolyásolná. Akkor rossz, ha a hiba már eltolja a lényeget. A trükk az, hogy előre megérezd, mekkora a tévedés tere. Mi a közelítés lényege? Letisztítjuk a helyzetet. Kivesszük a kicsi hatásokat. Csak a főszereplőket hagyjuk a színpadon. Mint amikor fotózásnál kinyitod a rekeszt. A háttér életlen. Az arc éles. A közelítés ezt csinálja a gondolattal. Honnan tudod, hogy valami kicsi? Onnan, hogy a hatása fele akkora, mint amit észreveszel. Vagy még kisebb. Ha egy bevásárlókocsi kereke kicsit surrog, de egyenesen tolod, az oldalirányú hiba eltörpül az előrehaladáshoz képest. Ha viszont már kígyózik, a hiba nem kicsi többé. Itt a közelítés, hogy elhanyagolható a súrlódás, már csapda. Alapszabály: egy kis változásnál a világ gyakran arányosan reagál. Dupla tolás, nagyjából dupla hatás. Ez az egyenes tartomány. Ilyen a rugós mérleg, amíg nem húzott túl. Ilyen a függöny lengése kis szellőben. Ilyen a biciklis finongdőlése enyhe kanyarban. Ha kilépsz ebből a szép tartományból, hirtelen göröngyös lesz a történet. A rugó nyeklik. A függöny csapkod. A bicikli megcsúszik. A közelítés ilyenkor hazudna. Válts modellt. Alapszabály 2: minél nagyobb a sebesség, annál hangosabb a világ mellékszereplőinek kórusa. Lassan guruló labdánál a levegő ellenállása halk. Autópályán már ordít. A közelítés, hogy a levegőt kihagyhatjuk, kis tempónál jó. Nagy tempónál téves. A jel a zajhoz képest ilyenkor összezsugorodik. A zaj átveszi az irányítást. Alapszabály 3: rövid úton gyakran mindegy a görbület. Hosszú úton a kis görbületek is összeadódnak. Ha a dombon csak pár lépést mész fel, nem számít, hogy csigaösvény vagy lépcső. Ha azonban nagy szintet nyersz, a szerpentin hossza és a talaj minősége már komolyan dolgozik elönt. A közelítés, hogy mindegy az út, ilyenkor csapda. Mert minden méteren egy kicsit vesztesz. Adjunk 3 villámpróbát, amelyekkel gyorsan megítélheted egy közelítés sorsát. Villámpróba 1: szélső eset. Tolod a kocsit. Képzeld el, hogy a kerék teljesen szabad. A legkisebb lökés is viszi. Képzeld el azt is, hogy be van szorulva. Akárhogy tolod, nem mozdul. A valóság közte van. Ha a gondolatod mindkét szélen értelmes marad, jó úton jársz. Ha valamelyik szélen ostobaságot mond, a közelítés hibás. Villámpróba 2: mértékekőre. Kérdezd meg, mivel szorozol a fejedben. Ha fáradtságról beszélsz dombratolásnál, számít a tömeg, a meredekség, a megtett út. Nem számít az, hogy milyen színű a kabátod. Amint a gondolatod nem összeillő mennyiségeket kever, int a csengő. Állj meg! Tisztítsd a képet! Villámpróba 3: jel a zajhoz képest. Ha kétszerezed a becsült kis hatást, változik a végeredmény érdemben. Ha nem, elhanyagolható. Ha igen, már nem kicsi. Példa: kavics a zsebedben a mérlegelőn. Ha a kavics pár gramm és zsák krumplit mérsz, nem számít. Ha ékszert mérsz, más számít. Nézzünk hétköznapi esettanulmányokat. Ingadozó súlyzó a kézben. Kicsi kilengésnél visszaterel a karod. Az ingadozás ideje nagyjából állandó. Ha nagyon meglendíted, hosszabb lesz a visszatérés. A kis szög közelítés az első helyzetben jó. A másodikban csal. A test érzi a határt. A fejnek el kell fogadnia. Dobott labda a partban. Rövid dobásnál a levegő ellenállás a csendes mellékszereplő. A pálya szép ívő.
Hosszú, erős dobásnál már ellaposodik a pálya. A levegő beleszól. A szépívő közelítés itt már nem tartja a szavát. Felfelé menet a lépcsőházban. Ha egy dobozt felviszel a második szintre, és gondolatban nincs súrlódás, mindegy, kacskaringózol-e a végső magassági munka csak a két szint különbségén múlik. Ha viszont valós a dörzsölés, a kanyargásnál minden méter szed vámot. A közelítés, hogy útfüggetlen az ár, már hamis. Ajtónyitás könyökkel. Ha a tolásod merőleges az ajtó síkjára, könnyen nyílik. Ha fölfelé tolod ugyanazzal az erővel, semmi haszna. A közelítés, hogy minden erő egyenértékű, itt bukik. A hasznos rész számít. A másik csak terhel. Hogyan állíts fel előre használati utasítást a közelítéshez? Mondatban. Röviden. Példa, kicsi szögekre arányos a dőlés és a visszahúzó hatás. Nagy szögnél már nem. Vagy kis sebességnél a levegőt elhanyagoljuk. Nagynál nem. Vagy kis erőknél a rugó engedelmes. Nagy erőknél szeszélyes. Ezeket a mondatokat írt fel kártyára. A kártyák óvnak a túlzásba vitt egyszerűsítéstől. Mi a teendő, ha a közelítés gyanúsan szép eredményt ad? Gyanakodj! Tedd ki próbára 3 módon. Először nagyítsd fel a kihagyott hatást fejben. Mi történik, ha a súrlódás nem kicsi, hanem közepes? Másodszor nézd meg a másik végpontot. Mi lenne, ha nulla lenne a súrlódás? Harmadszor keresd meg az ellentmondó tapasztalatot a hétköznapból. Ha az ellentmondás csíp, az eredménydísz nem igazság. Hogyan kezeljük a számszerű hibát, ha mégis számolunk? 2 zsebbe pakold. Az egyik a mérési hiba. A másik a modellhiba. A mérési hiba abból jön, hogy a mérleg, a stepő, a szembecslése nem tökéletes. A modellhiba abból jön, hogy elhagytál valamit. Ne keverd a kettőt. Ha tudod, melyik zsebben zajlik a baj, tudod, min kell javítani. Jó szokás még a visszafelé gondolkodás. Kérdezd meg, ha a végeredmény ennyi, milyen nagyok lehetnek a kihagyott hatások, hogy még beleférjenek a tűrésbe. Például, ha a dombra tolásnál 50%-ot engedsz eltérésnek, mennyit engedhetsz a súrlódásnak, hogy még elfogadható legyen a becslésed. Ez a gondolatmenet óvatos és megnyugtatóan fegyelmez. Humorral is emlékeztetheted magad. Mondd ezt, közelítés addig barát, amíg nem költözik be a nappaliba. A konyhában segít, a kanapén már útban van. Vagyis a gyors előkészítéshez remek, a részletes döntéshez kevés. Ettől a kis képtől könnyebb lesz nemet mondani egy túl bátor egyszerűsítésre. Zárjuk egy praktikus fogással. Vezess közelítésnaplót. Rövid bejegyzések. Mi volt a jelenség? Mit hagytál el? Miért gondoltad kicsinek? Hol van a határ? Mi volt a 3 villámpróba eredménye? 2 perc egy helyzetre elég. A napló egy hét után már térképet ad a saját gondolkodásodhoz. Látni fogod, mikor hajlasz túl sokat egyszerűsíteni, és mikor vagy túl óvatos. A lényeg így áll össze. A közelítés akkor jó, ha a kihagyott rész kicsi a döntéshez képest. Akkor rossz, ha a kihagyott rész meghúzza a kormányt. Ezt előre felmérheted szélső esettel, mértékekkel és jelzajszemmel. Ha ezek a próbák rendben vannak, bátran egyszerűsíthetsz. A gondolkodás ettől lesz könnyű, mégis pontos. A mindennapokban és a csillagok alatt egyaránt. Hogyan old meg a fizikus egy géptervezési fejtörőt? Úgy, hogy az ösztönből gyorsan vázlat lesz, a vázlatból tiszta modell, a modellből pedig döntés. Lépésenként. Higgadtan. Játékos kíváncsisággal. Először tisztázzuk a célt. Mit akarunk, és mit nem vállalunk be érte? Legyen kicsi a méret. Legyen könnyű a tömeg. Bírja sokáig. Ne legyen drága. Ezek a feltételek egymást húzzák. Nem lehet minden egyszerre maximális. Itt születik meg a döntési térkép.
Ha olcsóbbat akarunk, talán nő a tömeg. Ha könnyebbet akarunk, talán csökken a tartóság. A térképre felkerülnek a kompromisszumok. Második lépés, készül egy nagyon egyszerű kép. Skic, pálcika, nyilak. Mitől, mi húz, hol melegszik, hol görbül. Nem szégyen a vázlat. A vázlat az ES gondolati próbapadja. Itt jelöljük ki a főszereplőket. A mellékszereplők most a nézőtéren maradnak. Harmadik lépés, választunk egy ideális világot. Súrlódás egy időre nincs. Az anyag mindig ugyanúgy viselkedik. Nem deformálódik végleg. Ez a játszótér. Itt gyorsak a következtetések. Itt épül az első működő modell. Tudjuk, hogy nem a teljes igazság. De remek iránytű. Negyedik lépés, nagyságrendi becslés. Mekkora erő dolgozik? Mekkora úton? Mekkora hő keletkezik? Nem kell pontos szám. Elég, ha eltaláljuk, kicsi-e vagy nagy. A becslés megmondja, mit érdemes részletezni, és mit lehet még hagyni a partvonalon. Ötödik lépés, szélső esetpróba. Mi lenne, ha végtelenül merev alkatrészünk volna? Mi lenne, ha végtelenül lágy? Ha mindkét szélen értelmes a gondolat, jó az irány. Ha valamelyik szélen ostobaságot mond, hibás a kép. Hatodik lépés, mértékegység-ellenőrzés. Ne adjunk össze almát és csavart. Ha fáradtságot szeretnénk becsülni, a tömeg, a távolság, az erőkar és az anyag viselkedése játszik. A szín, a formadíszlet. A mértékegység őrködik, hogy a gondolat ne csússzon meg. Hogyan néz ki mindez egy hétköznapi mini esettanulmányon? Vegyünk egy kerekes bőröndöt, amelynek kihúzható karja néha berezeg, néha meg is rep. A cél kényelmes húzás, kis tömeg, hosszú élettartam. A skiccen a kar egy hosszú, keskeny rúd. A bőrönd rázkódik. A kéz húz. A járda időnként üt. Itt két fő veszély van. A hajlás és a rázás. Ha a kar hosszú, sokat hajlik. Ha keskeny, még többet. A józan tapasztalat azt súgja, a hossz növelése nagyon gyorsan rontja a merevséget. A vastagság apró növelése meglepően sokat keményít. Nem írok képletet. Elég megjegyezni, a hossz érzékeny pont, a vastagság erős fegyver. Mit lép a tervező? Először kipróbál egy picit vastagabb profilt. Pár grammal több tömeg, de látványosan kevesebb hajlás. Aztán rövidíti a szabadon álló szakaszt. Például alacsonyabban osztja meg a kar két részből álló csövét, hogy a felső rész rövidebb legyen. Ezzel már is csökken a rezgés hajlama. És beépít egy olcsó, kis gumigyűrűt a rögzítőpontnál. Ez levesz a kézre jutó ütésből. 3 kicsi lépés. Egyenként olcsó. Együtt tartós nyereség. Másik mini eset, kézi emelő egy garázsban. A kérdés, mekkora erő kell a csavar megmozdításához. Vázlat, van kar, van csavar, van erő. A döntési térképen az áll, hogy hosszabb karral könnyebb. De nem mindegy, merre húzod. Ha ferdén nyomkodod, alig történik valami. Ha szinte merőlegesen húzod a karra, életre kell. A gyakorlati következtetés, hosszabb kar kell, és olyan fogás, ahol nem csúszik el a kéz szöge. Egy filléres gumibevonat többet ér, mint egy drága, de rossz szögű markolat. Harmadik eset, konyhai robotgép pengéje túl hangos. A vázlaton a penge a tálpereme mellett jár. A zajforrása többnyire 3 dolog, a levegő kavargása, a tengely ütése és a rezgőtál. A gyors ellenőrzés, ha a penge peremhez közel suhan, a levegő zajos. Ha kicsit beljebb visszük a pályát, halkul. Ha a tengely pici ütése van, az egész szerkezet rázkódik. Egy vékony gumigyűrű a csapágyház körül csillapít. Ha a tál rezeg, akkor a tál alá kerül egy rugalmas gyűrű. 3 egyszerű próbálkozás. A modell minden lépésnél frissül. A fő bíró. A döntés tényeken áll.
Negyedik eset, összecsukható rollerfék jelejtőn melegszik, és veszít az erejéből. A vázlat szerint a fék kis felületen dörzsöl. A hő nem tud gyorsan elmenni. A becslés azt mondja, a hő összegyűlik a hosszabb fékezés alatt. Megoldás: nagyobb felület, jobb hővezetés, rövidebb, szakaszos fékezés. A döntési térképen ez így néz ki, vagy nagyobb és jobb anyagú fékpofa, vagy tárcsafék jellegű átalakítás, vagy felhasználói szokásváltás. A költség és a tömeg itt dönt. Ha marad a kis tömeg, akkor legalább szakaszos fékezést javaslunk. Ha belefér a nagyobb tömeg, erősebb fék jön. A fizikus tervező ezeket mindig ugyanazzal a ritmussal csinálja. 1. Lecsupaszít. 2. Nagyságrendet lő. 3. Szélső esetet próbál. 4. Skiccet rajzol. 5. Gyors prototípust készít. Kartonból. Fapálycikából. Nyomtatott műanyagból. Nem baj, ha csúnya. A csúnyaság itt derű. Gyors tanulás. És közben hibát keres. Tudatosan. Hol tévedhet ez a modell? Mi az, amit nagyon elhanyagolt? Mi az, ami a következő körben már nem maradhat kint? A hiba itt nem szégyen. A hiba irányjelző. Mutatja, hova tegyünk szenzort, hova tegyünk plusz merevítést, hova tegyünk hőelvezetőt. Hasznos fogás a kettős mérce próba. 2 nagyon különböző megoldást egymás mellé teszünk. Például vastagabb cső kontra rövidebb szabad hossz. Ugyanarra a célra. Gyorsan kiderül, melyik ad több nyereséget egységnyi tömegért vagy egységnyi költségért. A jobb megoldás nem mindig a látványos. Gyakran az, amelyik a rossz hatást a forrásánál veszi el. A kommunikáció is része a tervezésnek. A modell története legyen elmondható 2 percben. Mit akartunk? Mit hagytunk el? Mit mértünk? Mit láttunk? Mit döntöttünk? Ha ezt a rövid mesét bárki megérti a műhelyben, jó a modell. Ha nem, akkor túl bonyolult vagy túl lezser. Ilyenkor vissza a skicsez. Mikor állunk meg? Amikor a modell elég pontos a döntéshez. Nem a tökéletesség a cél. A cél a megbízható választás. Ha a bőrönt karja már nem rezeg, ha a robotgép halkabb, ha a roller fékje stabil, akkor kész. Ezt nevezzük elegendő pontosságnak. A maradék apróságok ráérnek egy új kiadásban. Zárjuk egy tanulsággal. A géptervezési fejtörő nem varázslat. Szigorú józanság és játékos bátorság. A józanság őrzi a mértékeket. A bátorság engedi az egyszerűsítést és a gyors próbát. A kettő együtt olyan, mint a hegedűn a vonó és a húrok. Egyik sem szól szépen a másik nélkül. Ha így dolgozol, az ösztönből modell lesz, a modellből döntés, a döntésből pedig működő tárgy, amelyet örömkézbe venni. Mekkora sebesség kell a Föld elhagyásához? Elég nagy ahhoz, hogy a gravitáció útlevél ellenőrzésén minden kapun átjuss, és a végén már ne maradjon semmi, ami visszahúz. Képzeld el, hogy egy mély völgy alján állsz biciklivel. A völgy peremen nagyon messze, minden irányban emelkedik. Ha csak kényelmes tempóban gurulsz, felkúszol egy darabon, aztán visszagurulsz a mélybe. Ha nagy lendületet veszel, magasabbra jutsz, de végül megint visszaesel. Létezik azonban egy különleges kezdő lendület. Ha ezt elérnéd a völgy alján, minden pedál nélkül is, nagyon lassan, de átbuknál a peremen, és kint találnád magad a síkon. Ez a kép mondja el a menekülési sebesség lényegét. A Föld völgye a gravitáció. A perem a végtelen messzi külvilág. A szükséges kezdő lendület a menekülési sebesség. Mit jelent ez a gyakorlatban? Ha egy tárgyat a Föld felszínén hirtelen nagyon gyorsra lökünk, 2 dolog történhet. Ha a gyorsaság kicsi, a tárgy felmegy egy darabon, majd visszaesik. Ha pontosan eltaláljuk azt a bizonyos küszöböt, a tárgy egyre lassabban emelkedik, és a végtelen messzeségben épp elfogy a lendülete.
Ha ennél is gyorsabb volt az indulás, akkor sem áll meg soha többé. Halad tovább, egyre messzebb, bár egyre kisebb tempóval. A különbség nem varázslat. Egyszerű könyvelés. Van egy induló energiapénzünk a gyorsaságból. És van egy hosszú, kitartó gravitációs vám, amit az út minden pontján fizetünk. Ha a pénzünk elég a teljes útra, kijutunk. Ha nem, visszafordulunk. Fontos a tiszta helyszín. A menekülési sebességet ideális világban definiáljuk. Nincs levegő, ami fékez. Nincs szélzaj. A föld sem pörög a saját tengelye körül. Ilyenkor a gondolat éles. A kérdés, mekkora kezdő gyorsaság kell, hogy az induló lendület épp fedezze a gravitáció összes elvételét. A levegő miatti veszteség csak zavaró tényező lenne. Ezért tesszük most félre. Jól jön egy másik kép is. Képzeld el, hogy van egy hosszú, emelkedő út a hegytetőig. A kocsiban csak annyi üzemanyag van, amennyi a hegy alján a tankban lapul. Nem tankolhatsz közben. Ha elég a benzin, felérsz és tovább gurulsz a fennsíkon. Ha kevés, valahol a szerpentin közepén elfogy és visszagurulsz. Az üzemanyag a kezdő energia. A szerpentin a gravitációs út. A menekülési sebesség az a kezdő állapot, amellyel tankolás nélkül is átmész a hegyen. De miért beszélünk egyáltalán sebességről, miért nem erőről? Mert itt a kérdés az indulás pillanatáról szól. Arról, hogy mekkora kezdőlökés adja meg azt a tartalékot, amelyből a gravitáció folyamatosan harapni fog. Ha nem adsz elég kezdőt, kifogy a tartalék. Ha jól eltalálod, épp elég lesz. Ha túl nagyot adsz, marad a zsebedben, és a tárgy a világűrben is lendületes marad. Érdemes rögtön helyre tenni egy félreértést. A rakétáknak nem kell azonnal elérniük ezt a küszöböt. A rakéta nem egyetlen dörrenéssel gyorsít, mint egy ágyúgolyó. A rakéta folyamatosan tolja magát. Finoman. Hosszú ideig. Úgy is elhagyhatja a Földet, hogy soha, egyetlen pillanatban sem éri el a menekülési sebességet. A lényeg, hogy a sok kicsi tolás összességben nagyobb legyen, mint amennyit a gravitáció és a levegő elvisz. Ez megnyugtató hír. Nem kell csőből kilőni az űrhajót. Elég a türelmes, folyamatos munka. Mi dönt még a szükséges kezdő gyorsaságról? Az indulási hely. Magasabbról indulva már kisebb a hegy, amit meg kell mászni. Aki a völgy alján áll, nagyobb lendületet igényel. Aki félútról startol, kevesebbet. Ezért könnyebb dolga van annak, aki már a magasban kering, és onnan akar elszabadulni. A gravitációs vám ugyanis közelebb a Földhöz erősebb, távolodva gyengül. Számít a cél is. Ha csak azt akarod, hogy ne ess vissza, elég a küszöbö. Ha azt akarod, hogy messze Földön gyors maradjon a járműved, ennél is több kezdő energia kell. Olyan ez, mint amikor a hegyről nem csak át akarsz jutni, hanem még a túloldalon is tempósan akarsz haladni. Több üzemanyag kell, nem kérdés. Jó, de mi történik, ha nem felfelé löksz, hanem oldalra? Itt lép be az űrutazás hétköznapi praktikuma. Ha oldalra, vagyis a felszínnel nagyjából párhuzamosan adsz nagy sebességet, akkor az emelkedés helyett először keringés történik. A tárgy repül, de közben folyamatosan zuhan a Föld felé. A Föld is görbül alatta. Ha a vízszintes tempó ügyesen el van találva, a tárgy soha nem éri el a talajt. Ezt hívjuk keringésnek. Ha még nagyobb oldalsebességet adsz, a pálya megnyúlik. Ellipszis lesz belőle. Még több oldalsebességnél a pálya annyira kinyílik, hogy többé nem zárul. A tárgy elszabadul. Ekkor gyakorlatilag elérted a menekülés feltételét, csak nem felfelé ugrottál, hanem okosan oldalra szöktél. Érdekes plusz, a Föld forog. Ebből ajándék is jut. Ha kelet felé indulsz az egyenlítő környékéről, a Föld forgása ad egy kis plusz kezdőtempót. Mintha futószalagon állnál. Nem te gyorsítasz, de a szalag alattad igen.
A mérnökök ezt a bónuszt szeretik kihasználni, mert ingyen energia nincs, de ez majdnem az. Az indítás helye és iránya tehát nem csak térkép, hanem energiaterv is. Miért gyengül a gravitáció távolodva? Gondolja zseblámpára. Közel a falhoz kicsi, de vakító a fényfolt. Távol a faltól nagy és halvány. Ami terjed, hígul. A Föld vonzása is ilyen. Közel erősebb, távol gyengébb. Ezért van értelme annak, hogy magasabbról könnyebb elszabadulni. Kevesebb a vám, amit le kell dolgozni. Hogyan lehet ezt fejben ellenőrizni, képlet nélkül? 3 kis próbával. 1. Ha kikapcsolod a gravitációt gondolatban, bármilyen kis lökés is elég lenne a végtelenhez. Ez mutatja, hogy a gravitáció a fő költség. 2. Ha a levegő lenne az egyetlen akadály, egy óriási hegy tetejéről, nagyon lassan indítva is eljuthatnál messzire, csak sokáig tartana. Ez mutatja, hogy a légellenállás idővel győzelmes, de a világűrben már nincs dolga. 3. Ha a Föld 2-szer akkora tömegű lenne, sokkal nehezebb volna elszabadulni. Ez mutatja, hogy a szükséges kezdő energia nő, ha a völgy mélyebb. A menekülési sebesség szép gondolat azért is, mert rendet tesz az űrömesség között. Ha valaki azt állítja, hogy ágyúval a csillagok közé lőtték a űrhajósokat, mosolyogi. A levegő sűrű, az induláskor rettentően melegedne minden. A test sem bírná a hirtelen lökést. A valóság türelmesebb megoldást választ. Fokozatos gyorsítás. Rétegesen levetett üzemanyagtartályok. Finom pályamódosítások. Az alapelv azonban ugyanaz marad, legyen elég tartalék a gravitációs vámra. Mit tanít mindebből a hétköznap? Ha nagy hegyet akarsz megmászni, vagy nagy ügyet megoldani, 2 út áll előtted. Vagy egyetlen hatalmas nekifutással próbálsz átbukni a peremen. Vagy kisebb, de kitartó lépésekkel haladsz, miközben ügyesen spórolsz a veszteségekkel. Az első látványos. A második fenntarthatóbb. Az űrutazás a másodikat választotta. Nem véletlenül. És még egy fontos részlet. Ha éppen csak elég gyorsan indulsz, a végtelen messzeségben a tempód lelassul szinte nullára. Ezért a menekülési sebesség határérték. Nem az örök száguldás jegye. A jegy arra szól, hogy a Föld már nem tud visszakérni. A világ azonban óriási. Ha messzebb célod van, több lendület, több energia kell. Ezt a képet érdemes fejben tartani. Nem csak az űrben, a döntéseinknél is. Zárjuk egy kézre álló hasonlattal. A gravitációs völgy nem gonosz őr. Inkább türelmes adószedő. Nem ragad meg hirtelen. Csak apránként szed. Minden méteren egy kicsit. Ha a kezdő erszényed tele van, egyszer csak elfogynak a sorompók. Kilépsz a határnál, és a világ kinyílik. A menekülési sebesség azt mondja, ennyi kezdőbátorság kell, és az út többi részét már a csillagfény rendezi. Mitől marad pályán egy műhold? Attól, hogy folyamatosan zuhan, csak mindig mellé esik a Földnek, nem bele. A trükk a lendület és a vonzás finom egyensúlya. Képzeld el, hogy a hegyoldalon futsz egy körbefutó ösvényen. Minden lépésnél befelé húz a lejtő. Te közben előre haladsz. Ha pont jó a tempó, nem csúszol le, és nem is szöksz el a hegy teteje fölé. Körbeérsz, és kezded előről. A műhold ugyanezt csinál a magasban. A Föld befelé húzza. A haladás előre viszi. A kettő együtt kerek pályát rajzol. Mi történik, ha túl lassú? Közelebb csúszik a Földhöz. Ha elég alacsonyra ér, beleharap az igen ritka levegőbe. Ez a finom fék elnyeli a lendület egy részét. Még alacsonyabbra csúszik. Még nagyobb a fék. Végül spirálban leég. Ha túl gyors, a körpálya megnyúlik. Ellipszis lesz. Ha még gyorsabb, a pálya annyira kinyílik, hogy már nem zárul vissza. A műhold elszabadul. A pálya tehát a pont jó tempó körül él, se nem túl lassú, se nem túl gyors.
A pont jó tempó nem barátszám. Inkább józan könyvelés. A befelé húzó hatásnak épp annyira kell kanyarba kényszerítenie a mozgást, amennyire a haladás kifelé kihúzná. Ha erősebb a befelé húzás, a pálya összeszűkül. Ha gyengébb, a pálya tágul. Hihetetlen, igaz? Egy állandó, befelé mutató hatás nem megfogja, hanem körpályára állítja a mozdulatot. Hogyan lehet ezt látni otthon? Fogj egy zsinort és rá egy kulcscsomót. Forgasd körbe. A kulcs mindig befelé húz a kezed felé. Mégsem esik rád. Körben halad. Ha lassabban forgatod, a kör kisebb lesz, és a kulcs lejjebb csüng. Ha gyorsabban, a kör nagyobb és feszesebb. A kéz a föld húzása. A kulcs a műhold. A kör feszessége a pont jó tempó jele. Mi tartja fenn ezt sok körön át? Először is a magasság. Magasabban ritkább a levegő. Ott a fék pici. Ezért a közeli pályák rövidebb életűek. A magas pályák hosszan tartanak. Másodszor a tisztaság. Ha a pályán nincs sok zavaró hatás, a kör stabil marad. Ha sok a piszkálás, a kör eltorzul. Mik ezek a piszkálások? Először is maga a föld furcsa alakja. Nem tökéletes gömb. Inkább lapított, mint egy kissé leült labda. Emiatt a befelé húzás nem mindenhol ugyanolyan. Egyes pályák lassan elfordulnak a térben. Mintha a kör pereme csendben vándorolna. Másodszor a nap és a hold finom tépése. Ők is húzzák a műholdat, nagyon halkan. Ez idővel módosít a körön. Harmadszor a fény lökése. A napfény nem csak melegít. Valamennyire tolja is a testeket. Ez a fényszél kicsi, de hosszú idő alatt számít. Negyedszer a maradék levegő. Még nagyon magasan is akad egy kevés. Ez a leheletnyi közeg lassan fékezi a mozgást. Hogyan védekezik mindez ellen egy gondos tervezés? Úgy, hogy időnként megbökjük a pályát. Pici állító hajtóművek röviden működnek. Kicsit emelnek. Kicsit igazítanak az irányon. Pont mint a biciklis, aki néha egy új mozdulattal igazít, hogy a sáv közepén maradjon. A titok itt is az, hogy ritkán és kicsit kell javítani. Ezzel a készlet is sokáig elég. De miért épp kör? Miért nem mindig ellipszis? Az ellipszis a kör testvére. Ha a műholdat oldalirányban lököd meg egy kicsit, a körből ellipszis lesz. Az a pont, ahol lököd, lesz a legközelebbi hely a Földhöz. A szemközti pont a legtávolabbi. Ha ott kicsit rásegítesz, a kör visszajön. Ezzel az apró trükkel lehet pályát váltani. Kicsi lökés a legmélyebb ponton. Kicsi lökés a legtávolabbin. Mint amikor egy hintát épp a jó pillanatban lendítesz meg, és a lengése nagyobb lesz vagy kisebb. Miért számít a pálya, ha képeket akarsz készíteni a Földről vagy jeleket küldeni? Mert a pálya diktálja a ritmust. Alacsonyan gyors a körbejárás. Egy nagy űrállomás nagyjából 1,5 óra alatt megy körbe. Ez csodás részleteket ad, de gyakori igazítást kér a fék miatt. Magasan lassú a kör. Kevésbé részletes a nézet, viszont stabilabb az élet. A jó pálya ezért mindig célfüggő. Nincs egyetlen legjobb. Van küldetésre szabott. Honnan tudható, hogy egy friss műhold jó helyen van? Egyszerű észpróbákkal. Ha túl sokat kell igazítani rövid idő alatt, túl alacsony vagy dudoros a pálya. Keresni kell simább ösvényt. 2. Ha a pálya mindig ugyanabban a helyzetben megtántorodik, akkor valami ismétlődő zavar lögdösi. A Föld alakja vagy a nap-hold ritmusa játszik közre. 3. Ha a műhold pörög a saját tengelye körül, miközben jelet küldene, akkor a test iránytartása nincs rendben. Néhány pici lentkerék és kis állítófúvóka segít visszaszelídíteni. Jó példa a mindennapból a jégpályán csúszó korong. Ha a jég tiszta és sík, a korong sokáig halad, szinte változatlanul.
Ha a jég karcos, a korong hamar lelassul és letér. A pálya minősége dönt. A műhold szemszögéből a jégpálya a tér. Ha sima és tiszta, a kör tartós. Ha tele van apró szélfúvásokkal és buckákkal, gyakran kell igazítani. Hogyan születik meg a körpálya a start után? Nem egyetlen ugrással. Először a rakéta felvisz egy biztonságos magasságba. Közben oldalra is felgyorsít. Ha elér egy elég gyors vízszintes tempót, a jármű becsatlakozik egy körbe. Utána jöhet az elegáns finom hangolás. Kicsit magasabbra, kicsit alacsonyabbra. Kicsit másik dőlésszögre. Minden apró igazítás egy-két rövid, okos lökés. Mit kezdjünk azzal, hogy a Föld nem ül nyugton? Forog. Dől. Körbe megy a nap körül. Ez mind együtt lassú, de biztos változtatásokat okoz a jó pályán. A tervező ezért nem egy pillanatnyi szépségre lő, hanem egy hosszú távon kellemes átlagra. Ezt jelenti a gyakorlatban, a jó pálya nem tökéletes a másodpercben, de barátságos a hónapok ritmusában. Mint egy kényelmes cipő. Nem a kirakatban tündököl, hanem a sétánál nem töri fel a sarkad. Miért érezheti úgy a laikus, hogy a műhold nem esik le, pedig húzza a Föld? Mert az esés folyamatosan félremegy. A Föld görbül. A műhold lépése is. Minden pillanatban egy kicsit befelé esik. Közben előre halad annyit, hogy a talaj elgörbül alatta. Így a távolság nagyjából állandó marad. Ez az örök zuhanás képe. Különös, mégis pontos. Kaphatunk-e ingyen segítséget a pálya tartásához? Kicsit igen. Ha kelet felé indítunk az egyenlítő közeléből, a Föld forgása ad egy kezdő pluszt. Ha a pályát olyan síkba állítjuk, ahol a nap és a Föld átlagos rángatásai épp kioltják egymást, kevesebb igazítás kell. Ez már finom szakácsművészet, mikor, merre, mennyit fűszerezzünk a pályán. Zárjuk egy rádiós képpel. A pályatartása olyan, mint egy zenei hang hosszan kitartva. A húr húz vissza. Az új tartja az ütemet. Ha jól van hangolva, a hang tisztán szól. Ha laza vagy túl feszes, elhambad vagy fals lesz. A műhold pálya ugyanilyen. A befelé húzó erő adja az alaphangot. A vízszintes lendület tartja az ütemet. A kis igazítások a finom hangolás. Így marad fent, így jár körbe, nyugodt, hosszú táncban a Föld körül. Miért úgy gyorsul a rakéta, ahogy? Mert hátrafelé lök ki anyagot, és a visszarugás előrefelé löki a testet, mintha gördeszkán állva kavicsokat dobálnál hátra, és a deszka előre siklana. Képzeld el a gurulós irodaszéket. Ülsz rajta, és egyesével hátra dobálsz könyveket. Minden dobásnál picit előbbre csúszol. Nem a levegőt taszigálod. A kidobott tárgy adja át a lendületet. A rakéta ugyanezt teszi, csak könyvek helyett parányi, forró gázrészecskéket lök ki hátul, nagy tempóval. Két dolog számít igazán. Mennyire gyorsan repül ki a hátrafelé dobott anyag. És mennyi anyagot tudsz kidobni. Ha a kifújt gáz nagyon sebes, egy kis mennyiség is nagyot lök rajtad. Ha lassabb, ugyanahoz a hatáshoz több anyag kell. Ezért drága az, hogy gyors kipufogást készíts. Sok energia kell hozzá, és bírnia kell a motornak. Miért gyorsul egyre jobban ugyanannyi tolás mellett? Mert közben fotsz. Kiürül a tartály. A test tömege csökken. Ugyanaz a lökés egy könnyebb tárgyat jobban felgyorsít. Érzed ezt a konyhában is, üres bevásárlókocsit könnyebb meglökni, mint telepakoltat. A rakéta ezért szereti a szakaszokat. Amint egy tartály kiürült, lecsatolja. Kevesebb holcsúly, több haszon. Mit tud a kémiai hajtómű? Röviden, nagy erő, rövid idő alatt. A motor belsejében anyagok találkoznak, és hirtelen sok energia szabadul fel. A gáz felforrósodik, kitágul, hátul kiront. A lökés nagy. Ez kell az induláshoz, a sűrű levegőben, a nehéz emelkedéshez.
A gond az, hogy a tartály gyorsan kiürül. A kémia ereje véges. Jó rajtcél fegyver, de hosszú távon falja a készletet. Mit tud az ionos hajtómű? Türelemjáték, de zseniális. Nem nagy gázfelhőt lök ki. Inkább parányi részecskéket, töltéssel ellátva. Ezeket elektromos tér gyorsítja fel elképesztően nagy tempóra. A lökés pillanatról pillanatra kicsi. Olyan, mintha egy tollpihe súlyát tennéd a kezedre. De a motornapokon, heteken, hónapokon át nem fárad el. A finom, folyamatos lökés összeadódik. A végeredmény nagy sebességnövekedés, csak nem percek alatt, hanem hosszú úton. Mélyűri vándoroknak ez arany. Mit tud a fénytolású hajtás? Nem visz magával hajtóanyagot. A fény magatol. A fénynek is van lendülete, még ha nincs is tömege. Egy tükörszerű, könnyű vitorlát meg lehet fújni napfénnyel, vagy rá lehet világítani erős lézerrel. A lökés nevetségesen kicsi. De ingyen jön a napból, és álhatatos, mint a szél a tengeren. Ha az űrhajópehely könnyű, a sok apró simítás egyszer csak tempót ad. Nagy teherhez viszont ez ma kevés. Hol dönt a mérnök? 3 kérdésnél. Mekkora erő kell most azonnal? Mennyi tartós lökést bír a rendszer hosszú időn át? Mennyi energiát tudunk biztosítani útközben? Földközelben, emelkedéskor a kémia nyer. Messze kinn, ahol nincs levegő és nincs nagy vonzóerő, az ionos rendszeré a pálya. Szélsőségesen könnyű szondáknál a fényvitorla is szóba jöhet. Miért nem jó keverni az induljunk el gyorsan és spóroljunk sokáig célokat egyetlen motorral? Mert a két világ ellenkező igényeket támaszt. Az erős lökés nagy tömegáramot kíván, sok forró gázzal. A takarékos, hosszú lökés kevés anyagot, de óriási kifújó sebességet kér, és stabil, hosszan fenntartható energiát. Ezért látunk több fokozatú megoldásokat, először erő, később elegancia. Egy tányérszélkísérlet a konyhából. Fogj egy lufité, engedd ki a levegőt hirtelen. A lufi vadul elszáguld. Ez a kémiai motor rokona, csak itt a sűrített levegő adja a röffentést. Most képzelj el egy parányi ventilátort, ami állandóan fúj, de gyengén. Ha mindig működik, előbb-utóbb a könnyű játékautó is szép tempót vesz fel az asztalon. Ez az ionos szemlélet. Miért kell a rakétának saját levegőt is vinni? Mert a magasban nincs mivel égetni. A kémiai motor nem elégszik meg az üzemanyaggal. Oxigénre is szüksége van. A repülőgép a levegőt használja. A rakéta a sajátját cipeli. Nehéz. Igen. De így működik a vákuumban is. Hogyan mondja meg a tervező, mennyi sebességtartalék kell az útra? Összeírja a várható feladatokat. Emelkedés a föld vonzásából. Oldalirányú gyorsítás a pályához. Pályaemelés. Megállás valahol. Minden lépés sebességköltség. Ezek összege adja a teljes szükségletet. Ha a hajtómű és a készlet ezt fedezi, a küldetés reális. Ha nem, vissza kell vágni a tömegből, vagy jobb motort keresni. Miért jobb néha ledobálni az üres tartályokat? Mert a holcsúly ellen dolgozik. A kidobott palack már nem segít, csak cipelni kellene. Ha megszabadulsz tőle, minden további lökés hatásosabb lesz. Olyan ez, mint hegynek fel, a csúcs előtt kidobod a felesleges vizet a hátizsákból. Könnyebb a lépés. Gyorsabb az emelkedés. Hogyan faragható a hatásfok hétköznapi fogásokkal? Egyenes tolóvonal. Ne remegjen a fúvóka. Jól szigetelt kamra, hogy a meleg a jó helyen dolgozzon. Simább, könnyebb szerkezet, hogy minden felesleges grammot lecsípjünk. Kicsi igazítások, óriási nyereségek. A rakéta nem szereti a díszt. A rakéta a fegyelmet szereti. Miért nem robban ki a motor, ha ekkora erők dolgoznak benne? Mert a mérnök előre hallja, hol lehet baj. Anyagot választ, amely bírja a hőt.
Hűtőcsatornákat vezet a forró falak mellett. Rugalmas rögzítéseket használ, hogy a rezgések ne gyűjjenek összepusztító hullámmá. A rakétazenekar, ha egy hangszer hamisan szól, az egész darab szétesik. Összefoglalva. A rakéta úgy gyorsul, hogy hátrafelé lök ki anyagot, és a visszarúgás viszi előre. Rövid, erős rohamhoz a kémia kell. Hosszú, finom gyorsuláshoz az ionos megoldás. Parányi terhekhez a fény is tolhat. A tömeg lefaragása minden lépésben ajándék. A tiszta tolóvonal és a fegyelmezett szerkezet pedig mindhárom világnak közös törvénye. Ha ezt a ritmust megérted, a rakéta már nem varázseszköz. Inkább mesterien hangolt dobogás a csillagok felé. Hogyan tart irányt egy pörgőjátékkerék? Úgy, hogy a forgás rendezi a káoszt, ami forog, az szereti tartani a tengelyét, és nem engedi, hogy akárhova lökd az orrát. Fogj a kezedbe egy biciklikereket a tengelyénél. Forgasd fel. Most próbáld meg oldalra billenteni. Meglepő élmény. Nem arra mozdul, amerre tolod. Inkább furcsán, ferdén fordul el. Mintha makacs lenne. Ez a forgás önvédelme. A pörgőrendszer inkább elcsavarodik merőlegesen a bántásra, mintsem hogy dőljön, amerre nyomod. Ezért marad iránytartó egy pörgettyű az asztalon. És ezért barátja a pilótáknak is a giroszkóp. Mit szeret a pörgés? Szereti az állandóságot. Ha a tengely egyszer beállt, akkor maradna ott. Mint a búgócsiga, amely nem billeg, amíg van lendülete. Ha valami oldalról piszkálja, nem esik össze. Inkább lassan, méltósággal elfordul egy új irány felé. Ezt a furcsa, oldalra tett választ érzed a biciklikerék kísérletnél is a csuklódban. Hogyan lesz ebből műszer? Úgy, hogy a pörgőrészt nagyon sima csapágyakra ültetik, hogy szabadon őrizze a beállását. A ház pedig körülötte mozoghat. Ha a ház dől, a pörgő belső rész nem akar vele dőlni. A kettő különbsége már is mérhető jel. Innen egy lépés a kijelző. Mi az a mesterséges horizont a repülőben? Egy kis pörgővilág a műszerfal mögött. A belsejében egy gyorsan forgó kerék stabilan tartja a beállását. A repülő dől, emelkedik, süllyed. A kis kerék közben inkább maradna, ahol volt. A műszer ezt a különbséget mutatja meg a pilótának egy egyszerű képen, hol a föld, hol az ég. Ha felhőben repülsz, a belső fület könnyen becsap. Az érzéked azt súghatja, hogy vízszintben vagy, miközben lassan dőlsz. A mesterséges horizont ilyenkor higgadtan jelzi az igazat. Miért nem dől el a pörgettyű az asztal szélén? Mert a súly oldalra húzza ugyan, de a pörgés úgy válaszol, hogy nem lefelé bukik, hanem oldalirányban kanyarodik. Ettől látod azt a játékos, köröző táncot. Amíg erős a forgás, addig ez a tánc fegyelmezett. Ahogy fogy a lendület, úgy nő a billegés. A végén a súly győz, és a pörgettyű lefekszik. Szép békiállat ez a valóságtól, a rend addig tart, amíg táplálod a forgást. Hogyan viselkedik a bicikli? Elindulsz. A kerekek pörögnek. A bringa egyszerre lesz stabilabb. A kormány apró remegései nem verik ki az egyensúlyt. A pörgés itt is rendet tesz a zavarok között. Persze nem csinál csodát. Ha túl lassú vagy a talaj nagyon rossz, a pörgés már nem ment meg. De a mindennapi tartományban sokat segít. Mi az a giroszkópos iránytű? Olyan iránymutató, amely nem mágnessel keres valamit, hanem a pörgés makacságára támaszkodik. Ha egy belül pörgő kerék szeretne egy irányban maradni, akkor a föld lassú forgása ehhez képest elcsúszik. Ezt az elcsúszást okosan ki lehet használni. A műszer beáll egy meghatározott égtájra, és ott is marad. Nem zavarja a közeli vasdarab, nem csalja el a mágneses tér. Hosszú hajóutakon különösen értékes, mert a valódi éjszakot tartja, nem a környék szeszélyét. Miért csúszik mégis el néha a valóságtól? Mert a világ nem ideális. Van súrlódás a csapágyban. Van melegedés.
Van levegő a házban. A hajó vagy a repülő is rázkódik. Ezek apró, de kitartó bögdösések. A pörgő belső rész lassan elsodródik. Ezt hívják elsodródásnak. A mérnök ezért kitalált trükköket, nagyon sima, finom csapágyakat használ. Légpárnát vagy mágnesezett felfüggesztést, hogy a súrlódás minimális legyen. Néha kettős, egymással ellentétes irányban pörgő kerekeket alkalmaz, hogy a zavarások egy része kioltsa egymást. És persze időről időre helyre teszik a műszert külső támponttal. Hogyan néz ki mindez a pilóta szemével? Felszállás után a horizontkép él. A gép dől, fordul, emelkedik. A kijelzőn a föld és az ég szépen külön marad. Ha a gép túldőlne, a műszer azonnal szól. Ha hosszan fordulsz, a kis belső kerék közben lassan elfárad a sok bögdöséstől. A fedélzet ezért más műszerekkel is rásegít. Például a kanyar erejét és a gyorsulást mutató jelzésekkel. A jó pilóta több jelből olvas. A giroszkóp adja a gerincet. A többi műszer adja a körítést. Mit tanít a giroszkóp az irányításról? Hogy néha a közvetlen erő nem azt csinálja, amit várnál. Ha oldalról nyomod, oldal helyett szögben reagál. Ezért kell finoman bánni vele. Kis bökés. Kis korrekció. Türelem. Aki rángatja, az veszt. Aki ritmust ad neki, az nyer. Hogyan próbálhatod ki otthon a giroszkópos választ? Ülj egy forgó székre. Kezedben 2 kis súly. Tárd szét a karod. Majd húzd be a súlyokat a mellkasodhoz. Érezni fogod, hogy a szék gyorsabban fordul. Nyisd ki újra a karod. Lassul. Nincs varázs. Csak a forgás önszerveződése. A rendszer úgy rendeződik, hogy a pörgés ereje megmaradjon, miközben a forma változik. Ez rokon jelenség azzal, ami a giroszkópnak az iránytartó viselkedést adja. Hogyan építik be a pörgést a műszerekbe úgy, hogy közben a jármű szabadon mozoghasson? Olyan felfüggesztést használnak, ahol a pörgő rész több, egymásra merőleges gyűrűn belül lebeghet. Ezek a gyűrűk engedik a háznak, hogy dőljön, forduljon, miközben a belső kerék tartja magát. Képzeld el 3 hullahopp karikát egymásba fűzve. Bármelyik irányba elmozdíthatod a külsőt, de a legbelső büszkén tartja az állását. Miért nem örök életű a pörgés? Mert minden apró érintés eszik belőle. A levegő egy kicsit fékez. A csapágy egy kicsit melegszik. A rezgések elvisznek egy keveset. Ezért szoktak a fontos műszerekben a kerekek sokáig pörögni, de néha mégis újraindítást kapni. Vagy kapnak kis segítő lökéseket, hogy ne fogyjon el a kedvük. Hol találkozol giroszkóppal a zsebedben? A telefonod mozdulatérzékelőjében. Amikor a képernyő fekvő helyzetbe fordul. Amikor a játékban a kormányt döntöd. A kis érzékelő nem egy nagy pörgő kerék, de ugyanazt az elvet használja miniatűr formában. A világ a kicsiben és a nagyban is szereti ugyanazt a trükköt. Zárjuk egy egyszerű, tiszta képpel. A giroszkóp olyan, mint egy makacs táncos. Amíg szól a zene, tartja a tartást. Ha oldalról meglököd, nem esik hasra. Inkább egy új, szép ívbe fordul. A mesterséges horizont és az iránytű pedig ezt a makacságot fordítja szolgálatra. A pilóta látja, hol van a fel és a le. A hajós tudja, merre van az észak. A pörgés nem varázslat, józan rend, és ettől a rendről lesz a mozgásunk nem csak lehetséges, hanem biztos kezű és elegáns. Miért sodródik el az ideális műszer? Mert a világ minden apró dörzsölése, melegedése és rezdülése lassan odébb tolja a nullpontot. A legjobb eszköz sem lebeg vákuumban, a valóság mindig beleszól. Kezdjük a hétköznappal. A konyhai mérleg néha furcsán mutat üresen is. Nem nullát, hanem egy kicsit többet vagy kevesebbet. Ez a lassú elcsúszás a nullától a sodródás. A szoba hőmérséklet változik. A rugó kicsit fárad.
Az elektronika melegszik. Minden kicsi hatás külön semmi, együtt viszont már számít. A műszerek világában ugyanez történik, csak kifinomultabban. Mi sodorja el a tökéletesnek hitt giroszkópot vagy gyorsulásmérőt? Először is a surlódás. Akármilyen sima a csapágy, egy picit fékez. Ez idővel félreteszi a pörgőrész beállását. Másodszor a hő. Ha az egyik oldal melegebb, az anyag parányit tágul. A tengely már nem pont középen fut. Harmadszor a rezgés. Ha a ház rázkódik, a sok apró ütésnek meg lehet a hamis átlaga, ami úgy viselkedik, mintha valaki tartósan bögdösné. Negyedszer az elektromos zaj. Az érzékelő nem csak jelet ad, hanem finom, véletlen hullámzást is. Ötödször az összeállítás pontatlansága. A függőlegesnek hitt tengely egy hajszállal ferdébb. Ez a hajszál hosszú idő alatt hegynek nő. A hibák fajtáit érdemes névvel illetni, hogy barátaink legyenek. Van az eltolódás. Ez az, amikor a műszer üresen sem nullát mutat, hanem kicsit mást. Van a véletlen bolyongás. Ez a lézengő zaj, amely néha ide, néha odahúzza a kijelzést. Van a skálahiba, amikor a műszer túl sokat vagy túl keveset számol ugyanarra a valódi hatásra. Van a keresztérzékenység, amikor az oldalirányú bökés is belelátszik a főirány jelébe. És van a hőfokfüggés, amikor a hideg és a meleg más-más választ csikar ki ugyanabból a történetből. Miért olyan alattomos a sodródás ott, ahol nincs külső jel? Gondolj az űrhajóra, amely sötétben utazik. Ha csak gyorsulásmérőre és pörgést érzékelőre hagyatkozol, a műszer minden pillanatban pici számokat ad. Ezeket szépen, fegyelmezettel összeadod az időben. A pici eltolások is összeadódnak. Előbb csak annyit tévedsz, mint egy porszem. Aztán minél tovább tart a gyűjtés, annál inkább nő a hiba. Olyan ez, mint amikor kilométereken át picit rossz irányba tartasz. Az első 100 méteren észre sem veszed, a végén már másik faluban vagy. Mit tehet a mérnök? 3 fő gyógymód létezik. Az első, csökkenteni a forrásokat. A surlódást le lehet vinni nagyon kicsire sima csapágyakkal, levegőtlen házzal vagy mágneses, sőt fényes felfüggesztéssel, ahol már nincs is dörzsölés. A hőt lehet kordában tartani. A műszert állandó hőmérsékleten tartó kis sütőben vagy ügyes szigeteléssel. A rezgést lehet csillapítani rugalmas betétekkel. Az elektromos zajt okos táplálással és árnyékolással. Minden apró javítás pénz és türelem, de centinként épül a pontosság. A második, megmérni és megjósolni a maradék hibát. Ha tudod, hogy a műszer a melegben mindig kicsit többet mutat, készítesz egy térképet. Hőfok és hiba. A gép futás közben nézi a saját hőmérsékletét, és ebből előre korrigál. Ha tudod, hogy a rázkódás hajlamos hamis átlagot csinálni, a feldolgozó agy figyeli a rázkódás mértékét, és kevesebb bizalmat ad az épp zajos pillanatoknak. Ez már statisztikai gondolkodás, okos becslés, olyan szűrő, amely a jel és a zaj valószínű mintáit méri egymáshoz. A harmadik, időnként igazítani külső jel alapján. A hajós a csillagokra néz, a repülő a látható horizontot, a mágneses teret, a nyomást, a sebességet is figyeli. Az űrjármű csillagkövető távcsövet használ. A földi autó a műholdas helymeghatározást hívja segítségül. A belső önálló rendszer addig megy egyedül, amíg kell. Aztán kap egy rövid valóságpillanatképet. Beállítja magát ehhez. Megy tovább. A kettő együtt verhetetlen. A belső jel folyamatos és gyors, a külső jel ritka, de igaz. Hogyan látszik a sodródás a mindennapban? Nézd a telefonod képernyőjét az asztalon. Néha magától átfordul fekvőre, pedig nem mozdítottad. A törte érzékelő benne melegszik, zajong, és a szoftver olykor elhiszi, hogy dőltél. Vagy gondolj a fürdőszobai mérlegre.
Bekapcsolod, nulláz, ráállsz, lelépsz, visszaállítod. Pár perc múlva újra bekapcsolod, és már nem pontosan úgy azt mutatja üresen. Nem romlott el, csak él. Hol ver vissza az ipar? Vegyük sorra. A pörgő tájolókban a csapágy helyett gyakran már lebeg a kerék mágneses térben. Nincs dörzsölés. Van viszont elektromos gondoskodás. A fényen alapuló eszközökben nincs is forgó alkatrész. Ott a fény jár körbe egy tekercselt üvegben vagy tükrök között. Nem kopik, de érzékeny a hőre és a mechanikai feszültségre. A parányi, szilícium lapkán rezgő érzékelők olcsók és kicsik. Cserébe többet bolyonganak. A mérnök ezért gyakran több kis érzékelőt tesz be egyszerre, és szavaztatja őket. Ha kettő egyet mond, a harmadik meg csacsog, a rendszer a kettőnek hisz. Milyen trükkökkel tartjuk kézben az eltolódást? Ismétlődő nullázással. A repülő a felszállás előtt nyugalomban áll. A belső műszer ekkor beállítja magát a most ez a nulla pontra. Hőfokrutinokkal. A rendszer indulás után pár percig vár, míg beáll a belső hő. Aztán kezdi komolyan venni a mérést. Ravasz mozgasmintákkal. A jármű tudatosan tesz egy kis 8-ast, a jelből rá lehet ismerni a skálahibára és a ferdeségre. Az algoritmus ezután finoman korrigál. Miért nő a hiba gyakran először lassan, aztán egyre gyorsabban? Mert a gyűjtéssel ugyanaz történik, mint a hópelyhekkel a hólapáton. Az elején pár szem alig látszik, aztán a pici tévedések is hordoznak magukkal újabb tévedést. A belső könyvelés nem rosszindulatú, csak következetes. Amit adsz neki, azt összeadja. Ha az alap egy kicsit ferde, a tető a végén már nagyon. Honnan tudod, hogy egy rendszer jól kezeli a sodródást? 3 jelből. 1. Amikor nyugalomban hagyod, a kijelzés nem mászik jelentősen. 2. Ha külső támpontot kap, gyorsan és simán visszaigazít magától, nem idegesen. 3. Ha zajos környezetbe teszed, nem hiszel mindent, amit hall. Inkább kéri a következő pillanat megerősítését. Adjunk kézre álló próbát. Tedd az oposórát az asztalra. Nyugalomban kellene semmit jeleznie. Ha mégis mozgalmas képet mutat a mozgásról, akkor a zaj beszél. Most éri hozzá gyöngéden. Ha az eszköz azonnal ugrik, de egy pillanat múlva visszapalál, jó a szűrés. Ha hosszú ideig elmarad a normalitás, a sodródás erős. Fontos a józan terv is. A mérnök előre felír egy hiba költségvetést. Mennyi jöhet a csapágyból? Mennyi a hőből? Mennyi a rezgésből? Mennyi az elektronikából? Ezeket az összegeket úgy választja meg, hogy a végén a küldetés még biztonságosan beleférjen. Ha nem fér, nem szépíti meg a valóságot. Inkább tesz be külső támpontot. Vagy javít az anyagon. Vagy csökkenti az elvárt üzemidőt igazítás nélkül. És egy kis emberi tanulság. A sodródás nem csak műszerek baja. A figyelmünk is sodródik. A szándékunk is. Ha nincs néha külső igazítás, egy barát szava, egy rövid séta, egy tiszta horizont, akkor a belső nulla elcsúszik. A jó rendszer ezt tudja. Belül pontos, kívül alázatos. Időnként ránéz a csillagokra. Zárjuk gyakorlati összefoglalóval. A sodródás ellen 3 lépés dolgozik. Csökkenteni a forrásokat, modellezni és szűrni a maradékot, időnként igazítani külső jel alapján. Ha ezt a 3-at fegyelmezetten tartjuk, az ideális műszer ugyan sosem lesz valóság, de a valós műszer elég jó lesz a döntéshez. És ez a cél, megbízható kép a világról, amelyre rámerjük bízni az utat, a laborban, a pilóta fülkében és a csillagok között. Hogyan lát az űrhajó sötétben? Úgy, hogy lépést számol és irányt tart. Aztán időnként megnézi a csillagokat, hogy ne menjen el rossz irányba. Képzeld el, hogy egy nagy csarnokban sétálsz, bekötött szemmel.
A zsebedben lépésszámláló, a kezedben egy pörgő játékkorong, ami jelzi, merre álltál az elején. Minden lépés feljegyzel, minden apró fordulást is. A séta végén megpróbálod megmondani, hol vagy a teremhez képest. Ez a kép az űrhajó belső navigációja. Nincsenek táblák, nincsenek jelzőlámpák, csak a saját mozdulatait története. Miből áll ez a belső látás? 3 egyszerű dologból. Az első a gyorsulásmérő. Azt érzi, mikor lököd meg a hajót és mennyire. A második a pörgést érzékelő fül. Ez mondja meg, merre fordult el a test. A harmadik egy térkép a fejedben, a világ fel és le irányáról. Ebből együtt ki tudod számolni, merre és mennyit változott a sebességed, majd a helyzeted. Ha sok apró változást összeadsz, kijön az út. Van azonban egy csavar. A gyorsulásmérő nem csak a lökéseket érzi, a föld húzását is. Ha ezt nem vennéd figyelembe, a műszer minden pillanatban azt hazudná, hogy lefelé gyorsulsz. Ezért előbb tudnod kell, merre van a fel. Ezt a pörgésjelző adja, mert a forgás szeret tartani egy beállást. Amint megvan az irány, kivonod a föld húzását a mért jelből. Ami marad, az a valódi lökés. Ezt gyűjtöd az időben. Előbb a sebesség történetét kapod, aztán a helyzetét. Miért fontos, hogy a pörgésjelző jó legyen? Mert a fel irányát minden pillanatban frissíteni kell. Az űrhajó nem csak előre megy, dől, fordul, rezgések érik. Ha az irányérzék elcsúszik, rossz irányba javított ki a gyorsulást. A hiba apró, de minden percben hozzáadódik a korábbiakhoz. 1 óra múlva már észrevehető, 1 nap múlva nagy. A belső rendszer ezért olyan, mint egy precíz, de feledékeny könyvelő. Minden fillért felír, a hibát is. A megoldás 2 lépcsős. 1. A hibaforrásokat kicsire vesszük. Sima csapágy, csendes ház, állandó hőmérséklet, gondos szerelés. 2. Időnként valóságképet kérünk kintről. A csillagok mintázata olyan, mint a terem mennyezetén a csillár. A kamera fölnéz, felismeri a mintát. Megmondja, merre néz a hajó a világhoz képest. A belső könyvelő erre azt mondja, igazad van, beállítom magam, és megy tovább. Így nem fut el messzire a hiba. Hogyan indul ez az egész a felszálláskor? Először a belső rendszer nulláz. A rakéta áll. A pörgésjelző beáll egy alaphelyzetre. A gyorsulásmérő megjegyzi, hogy most mennyit mutat a puszta földi húzás. Aztán jön a tolás. A számolás már megy. A kilépés a sűrű levegőből zűrös. Rezgés, meleg, rázkódás. Ezért ott még sokat segít a külső jel, földi radar, követőállomások. Amikor a hajó kint van a csendesebb térben, a belső rendszer átveszi a főszerepet. Onnantól minden apró lökést és fordulást ő könyvel. Mi az a testhez kötött megoldás? Régen egy pörgőkerék tényleg külön kis keretben lebegett. Ma gyakori, hogy a szenzorok mereven a testhez vannak fogva, és a szoftver végzi a varázslatot. Minden pillanatban kiszámolja, hogyan fordult el a test a világhoz képest. A gyorsulás jeleit átforgatja ebbe a közös világba. Ott honja ki a föld húzását. Ott adja össze az apró változásokat. A hardware egyszerűbb, a matek kicsit több. Cserébe a rendszer könnyebb és strapabíróbb. Hogyan szelídítjük meg a hibákat menet közben? Mint egy okos zenekar a hamis hangot. Nem hiszünk el egyetlen pillanatot vakon. Több forrásból kérünk tanút. A pörgésjelző mond valamit. A gyorsulásmérő mást. A csillagképkamera harmadikat. A hajó tolókarja jelzi, mekkora lökést adtunk. Ezekből együtt készül egy becsült valóság. Ha valamelyik forrás mostanában bizonytalanul viselkedett, kap kevesebb szavazatot. Ha csendes és higgadt, kap többet.
Így a rendszer finoman, de határozottan tartja az irányt. Mi történik, ha nincs csillag? Előfordul. A nap süti a kamerát. Vagy egy bolygó mögött repülsz árnyékban. Ilyenkor a belső könyvelő egy darabig megy egyedül. A hiba kicsit nő, de még vállalható. Amint újra látszanak a csillagok, jön egy frissítés. Mint amikor alvás közben kissé letérsz a takaró széléről. Felriadva visszaigazítod. Az ágy nem borult fel, csak rendet raksz. Mutassunk kézre álló példát. Menj végig csukott szemmel a szobában 10 lépést. Számolj hangosan. Minden 5. lépésnél fordulj negyedet. Állj meg, nyisd ki a szemed. Valószínűleg kicsit mellé lőttél. Most próbáld úgy, hogy közben egy barátod egyszer odaszól. Most észak felé nézel. Már is kisebb lesz a tévedés. Ez a kis külső jel a csillagkép kamera szerete. Hogyan tervezünk útvonalat ilyen belső látással? Egy hosszú utazás lépésekből áll. Kicsi lökés, csendes siklás, újabb kicsi lökés. Közben figyelünk. Ha a belső könyvelés szerint már nem pontos a kurzus, adunk egy alig észrevehető igazítást. Ha közeli célra megyünk, a ritmus sűrűbb. Ha messzire, a ritmus ritkább, de hosszabb ideig tart. A lényeg, a kis dolgokat nem dramatizáljuk, a nagy dolgokat előre megtervezzük. Mi segít még a csillagokon kívül? Sok apró okos jel. A Föld közelében a látóhatár hajlata. A bolygók pályán látszó ritmusa. A nap fénye és árnyéka a test felületén. A tolás pillanatnyi hangja a műszerekben. A hőmérséklet lustán változó mintája. Mindez információ. Nem mind bízható meg egyformán. De ha jól válogatunk, a kép stabilabb lesz. Mi a legfontosabb jó szokás egy ilyen rendszerben? Az alázatos önellenőrzés. A hajó néha megkérdezi magát. Ha most egy pillanatra nyugalomban lennék, mit kellene látnom? Ha a pörgésjelző szerint csend van, a gyorsulásmérő szerint is csendnek kell lennie, miután levontam a földhúzását. Ha nem egyeznek, valaki téved. Ilyenkor a rendszer nem pánikol. Csak lejjebb veszi a bizalmat a gyanús jelről, és vár még egy pillanatot. Ó, jelenik meg ez a zsebünkben. A telefon mozgásérzékelője is így dolgozik. A kéz remeg, a zseb himbálózik. A kijelző mégis többnyire azt teszi, amit szeretnél, mert nem egyetlen szenzornak hisz. Együttes képet készít. A gyenge percekben kevesebb bizalmat ad. A tiszta percekben többet. Ugyanezt történik nagyban az űrben is. Zárjuk egy metaforával. Az űrhajó belső látása olyan, mint amikor jól ismert szobában sötétben jársz. A lábad tudja a lépést. A tested emlékszik a bútorokra. Néha a holdfény beszűrődik, és ellenőrzöd magad. A varázs itt sem varázs. Fegyelmezett emlékezet és bátorítás a valóságtól. Így tud az űrhajó látni a sötétben. Saját mozdulatai történetéből, okos önkritikával és időnként felfelé pillantva a csillagokra. Köszönöm, hogy velem tartottál. Jó érzés együtt gondolkodni a világról. Remélem, hogy ma közelebb került hozzád a mozgás, a pörgés és a bátor kíváncsiság. Írd meg hozzászólásban, mi volt a saját aha pillanatod. Jöhet kérdés, ellenvetés, kiegészítés. A vita a tudomány üzemanyaga. Olvasom és válaszolok. Ha szívesen támogatnád a munkámat, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz. Közösségi beszélgetések, szavazások, időnként plusz jegyzetek várnak. Kényelmes tempó, barátságos hangulat. Iratkozz fel, és nyomd meg a harangikont, hogy megkapd az új részeket. Ha most lendületben vagy, nézz bele a kapcsolódó videókba is. Rakéták, műholdak, giroszkópok mind ugyanannak a kíváncsi gondolkodásnak állomásai. Köszönöm még egyszer az idődet és a figyelmedet. Vigyél magaddal egy kérdést mára. A válasz majd útközben születik meg. Találkozzunk a következő videóban.
Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.